Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. A Klassz FM-en. 6 óra után vagyunk 12 perccel. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Péntek van, hát ez egy tapsos reggel. Sziasztok, jó reggelt! Igen. Na. Másfél perccel ezelőtt a lágymányos híd közepén. Sikerült. Jó vagy, akkor viszont jó azt vagy. A gyerekek, nagyot futottam. De ott van itt egy baros. Me- ja, kint, nem kint álltam, mert nem volt időm körbejárni, mert imádkoztam, hogy ez a ez még tartson egy 40 másodpercet, és akkor megvagyok. Nagy volt a forgalom, vagy későn indultál? Későn is indultam, és nagy is volt a forgalom. Az összes, tudod, ilyenkor az összes pirosat benyalod, az összes lámpa hosszabb ideig piros vagy, annak tűnik legalábbis, és így minden összeesküszik ellen. Önkéntes rendőrt vagy beállott bácsi volt ma? Nem. Lámpák és hosszú-hosszú kocsisorok, és olyan, mintha ilyenkor minden összeesküdne ellened hirtelen. Ha nem sietsz, akkor meg zöld hullám, és tök hamar itt vagy. Ha rohansz, akkor meg valahogy tényleg a Murphy ez baromira működik. Tehát, én gondoltam rátok reggel, mert ahogy jöttem befelé a buszomhoz, akkor láttam, hogy valaki halasz fölfel, és már messzire hallottam, hogy egy duda. Oké, aztán picit csend, még egy duda. Azt láttam, valaki az Üllői úton fölfele, olyan 35-tel így ment föl, és azért egy picit azért behúzódva az útnak a közepére, és egymás után ugye robogtak reggel, mindenki megy munkába, mindenki tenni-venni a kis dolgát, mindenki várja már a hétvégét, és akkor 35-tel ott van az Üllői közepére. Igen, az gyilkos, nagyon gyilkos. Miért nem tud lejönni? Ezt sose fogjuk megfejteni, bele se kezdjük. Úgyhogy ez van. Na, ki látta a meccset tegnap, gyerekek? Hát egy napsal. A magyar válogatott nap, hát azért végignéztük. Én nem tudom, hogy ti mennyit láttatok belőle, mi SMS-eztünk, ugye? Egészen késő estig gyúrtuk egymást Ferivel. De hát végignéztem. Gyerekek. Szóval én magyar meccset nem láttam 90 percet összesen szerintem életemben, megnéztem. Most se akartad volna megnézni, ha nem a Feröer szigetek van a másik oldalon, Böde Dani nevétől hangos az ország. Kérdezem én, mi lett volna, ha nincs ez a drága gyerek, hát, aki berúgta ezt a két. Úgyhogy nem akarták berakni őt. Nem akarták berakni. Ez is egy jogos kérdés, hogy mi lett volna, ha mondjuk Ben Stork már berakta volna néhány meccsel ezelőtt a Bödét, mert hát úgy kellett beimádkozni a válogatottba. Úgyhogy közben meg ugye a legeredményesebb magyar csatáról van szó. Na de igen, ne rajjunk ennyire előre. Én este 9-kor jutott eszembe, hogy úristen meccs, és úgy kapcsoltam oda, hogy Magyarország Feröer 0-1. Na, onnan indult az SMS, néztem folyamatosan a cseréket, írtam Ferinek, nem is tudom neked, mert több ember SMS-eztem, most cserélték be a villanyszerelőt, mert hogy beállt egyébként. Bizony, lehetett azonosítani, itt beszéltünk róluk, hogy ki mit csinál, és amikor beállították, igen, nem tudom, hogy hívják már csávót, akkor most megy be a villanyszerelő. Igen, 22.06-kor írtam, beszarsz, aki most állt be, ő a villanyszerelő. Nem küldött, másnak küldtem, de neked is hasonlót küldtem. Ő a Honza Hanze Hinzen. Igen, testet töltöttek azok a nevek, amikről, igen, beszéltünk két napon keresztül. Akikről beszéltünk, az óvodai pedagógus, óvóbácsi, a börtönőr és asztalos, a villanyszerelő. 22-5-kor becserélték a villanyszerelőt egyébként. Figyelj, én néztem ezeket a fiúkat, hát dermesztő volt, hogy egy núra vezetnek, és egyébként ahhoz képest egy fél amatőr csapat, nem voltak rosszak, elfáradtak a végére, tehát végre volt egy csapat, aki nálunk fáradtabb. Hamarabb adták föl. De azért volt szép a dolog, mert egyébként a ma reggeli beszámolók is arról szólnak, hogy micsoda parádés hangulat volt a meccs előtt, az Éva Presszóban például itt nálunk, ahova a meccs előtt melegíteni szoktak. Négyet vágunk nekik, és ilyenek, figyelj, elindult a mérkőzés, és amikor megkaptuk a Feröer szigeteki gólt, akkor az arénában ilyen csend volt. Tényleg? Persze. Én nem láttam a gólt, utána kapcsoltam be, azt hittem, hogy nagyon Isten most meg az ember. Az kegyetlen volt. Én egyszerre néztem, két frontot is néztem, ugye a kommenteket a Nemzeti Sportnak az oldalán, ott is mindig szokott lenni online közvetítés, illetve be volt kapcsolva a tévé is, és akkor a kommentek között ez a csend. Érik a szégyen. Tudod, valaki beírta. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon nagy volt a dolog, aztán összekaptuk magunkat a második fél időre. Hála nagyon Istennek, nyomtunk de végig, tehát hogy már az első fél idő utolsó 20 percében már szinte nem volt az ő tér felükön a labda, a második fél időben már nagyon érett a gól. Tehát az egyenlítés benne volt, a 2-1 az nem annyira, de hát főleg, hogy ugye volt egy véleményes helyzet, amikor akár 11-est is ítélhetett volna a bíró ellenünk, még a Ajdú B is azt mondta, hogy nézzük csak végig. Aha, jó, hát oda se néztem. Tehát, hogy akár meg is adhatták volna, az kellemetlen volt meg, hát nem felejtsük el, hogy mondjuk, akkor ne rohanjuk ennyire előre, de azért volt ott a hosszabbításban is egy olyan szituáció, amikor a király azt se tudta, hogy hol van, simán lehetett volna belőle egy nagy potya.
Hajdubét nagyon sajnáltam az első fél időben, gyerekek. Azt szegény próbált minden jót mondani a magyar csapatról, nem nagyon tudott az első fél időben sokat. Egészen disztingvált volt, ahogy úgy mentünk el fél időre, hogy 0-1 van. Annyira küzdött, és amikor visszajöttek a szünetből, akkor elmondta, hogy hát a feröeri kolléga elnézést kért, hogy nagyon ordibált a mérkőzés alatt. Mondta erre a Hajdubé, hogy én is jó lenne, ha elnézést tudnék kérni a nézőktől, mert annyira kiabálok, hogy jól játszok. Ez az első fél idő volt, azért utána a második fél időben, ahogy ezt Balázs is mondta, annyira beszorultak a feröeriek a saját kapujuk elé, hogy abból előbb-utóbb gólnak kellett születnie. Hogyha csak megnézzük mondjuk a statisztikát, hogy jól emlékszem, lehet, hogy tévedek, de 17-3 volt a végén a kapura rúgásoknak az aránya, azért az mutatja már a javunkra, tehát hogy azért az mutatja, hogy itt ki volt az, aki veszélyes. De illik veszélyesebbnek lenni, szóval illett. 17-3 azért az önmagáért beszél, ez nem 17-16, tehát hogy azért... Feröeri kapus viszont jó volt. Zseniális volt. Vagy sokat rúgták bele a labdát, nem tudom, de szerintem nagyon jó volt. Jó a csapat a legjobb volt. Én nem tudom, ő neki mi az igazi foglalkozása, vagy van-e, vagy pásztor, vasztalos, bádogos, nem tudom, mit csinál, de egyik ahhoz képest nagyon jól védett. Lepkéket gyűjt, és onnan van ez a sor. Ornitológus, vagy paleontológus. Nem tudjuk, hogy mit csinál, mint főfoglalkozású Feröer-szigeteki honpolgár, ugye, mert mindegyik játékosnak megvan a foglalkozása. De akkor így most tulajdonképpen esélyünk van. Hát, vagyogat. Én kaptam egy nagyon szép összefoglalót, mondták egy kedves kolléganő, hogy ne üljek itt hülyén, hogyha mégis ez szóba kerül, hogy mi van. Ugye hétvégén lesz még két mérkőzés, nekünk egy a görögökkel, akiket vélhetően el fogunk popsizni, mert őket Feröer is megverte kétszer, idegenben és otthon is. A másik meccsel van a nagyobb baj, mert ugye a románok is játszanak, ráadásul Feröerrel, tehát valószínűleg ők ki fognak kapni, akkor ők azok, akik bent vannak. Ha románia igen, de a pocselejtezőse, ez már fixen megvan. Az már meg, csak ott még játszhatunk, nem tudom kivel is. Hát itt az a kérdés most, hogy csoport másodikok leszünk, vagy pedig legjobb harmadikok az egészben, mert még mindig van egy esélyünk, ugye, mert hogy legjobb harmadikként is ott lehetünk, ahhoz pedig az ukránokra kell majd odafigyelni, mert az ukránok azok még játszanak a macedónokkal is, előtte még a macedónokkal, és utána a spanyolokkal, és nekik azért hozniuk kell. A macedónak ellen valószínűleg hozni fogják a meccset, de hát a spanyolok azért már kicsit nagyobb falat. Tehát, hogy még akár az ukránok révén be is juthatunk. Egyenes ágon bejuthatunk a 2016-os Európa-bajnokságba, vagy Európa-bajnokságra. Az hol játsszák, hogy hol rendezik, tudjuk? Hol lesz az EB? Európában. A görögök azok nem állnak túl jól, ők azért tegnap is csúnyán elpopsizták, hát ki tudja, hogy akkor most itt ebből vasárnap ők mit fognak megtartani, hazai pályán játsznak, lehet, hogy nem akarnak azért csúnyán búcsúzni, mi meg azért szeretnénk onnan elhozni 3 pontot. Hát, igen. Lehet matekozni, de ennél nagyobb esélye a válogatottnak arra, hogy Európa-bajnokságra kijusson, hosszú-hosszú évek. Igen, az Ukrajna-Spanyolországon dől el a sorsunk, az október 12-i Ukrajna-Spanyolország mérkőzésen dől el, azt írják itt. Menő. Csoport harmadikén zárunk, akkor a sorsunk az október 12-i Ukrajna-Spanyolország mérkőzésen dől el. Ha a macedónak nem verik meg őket még előtte. De arra még viszonylag kicsi az esély. Akkor miért nem azt írják, hogy az Ukrajna-Macedón? Előtte még ott van az Ukrajna-Macedónia, és utána pedig a spanyol-ukrán. Na mindegy. Szóval ilyen a magyar futball, gyerekek. Ez a helyzet jelen pillanatban, hogy egy olyan győzelembe kapaszkodunk, és mondjuk, és körbeszimatoljuk, és nyalogatjuk őket, ami annyira egyértelmű kellett volna, hogy legyen, hogy 6-0, de hogy ez, szóval, hogy így megvan, és ennek is örülni kell. Ugye? Teljesen egyértelműen zokszó nélkül kellett volna ezt hozni 45-0-ra, de most akkor ebbe tudunk kapaszkodni, és akkor egy Feröer-szigeteki 11 embernek megköszönhetjük akkor, hogy kint lehetünk az Európa-bajnokságon. Ami hát azért ugye 86 óta nem tudom, hogy előfordult, de talán EB-n voltunk, vagy ott se, én nem akarok ilyeséget mondani. EB-n biztos nem, de EB-n se nagyon, ugye? Ezer éve nem voltunk sehol. Tehát egy generáció az úgy nőtt föl, hogy nem látta a hazánk fiait nagy világ versenyen tornázni, futballozni, rúgni a bőrt. Esetleg néhány barátságosan, meg hát rengeteg selejtezőn. Meg pótselejtező, meg. Újabb az már tele van a padlás. Igen. De azért azt mondjuk el, hogy a Bödének a második gólja az olyan világszínvonal, az döbbenetesen nagy gól volt. Nagy gól volt, igen. Óriási volt. Igen, szép volt. Hát szerintem nem volt szép, ahogy játszottak. Tehát Gera például olyan, mintha nem lett volna ott. Szegény Zsuzsi, hát őt nem tömték túl sok labdával, de azért sok kapura lövése neki se volt.
De hogy így összekapartuk. Hát a Csúcsinak hát nem nagyon megy. Nem, szegény. Nem nagyon megy neki, még hát a török bajnokságban sem már. Már ott sem. Hát most megy majd a raport ráállítólag. Ó, szegény, elfáradt. Mert többet várnak tőle. Viszont a magyar szurkoló az már dolgozik. Félig ember, félig gép, Böde Dani példakép. Már megszületett, érted? Másnap reggel. De szerintem ez még ott? De ez hogy? De tudom, ez zseni. Azonnal ott írnak egyet, és elkezdik skannálni, ugye ez így hogy van? Félig ember, félig gép, Böde Dani példakép. Te neve is nagyon jó, Böde Dani. Böde Dani példakép. Nagyon jó. Na, tényleg, szenzációs. Na, úgyhogy hát gratulálunk a fiúknak, ez mindenféleképpen. 1972-ben volt állítólag, vagy 74-ben, több évszámot is kaptunk, 72 alak és 72-74, ebén utoljára. Jézus Atya Úristen! Tehát úgy voltunk ebben, hogy én még nem is éltem, nem. Akkor voltunk utoljára Európa bajnokság, Atya Úristen! Nyugodjon le mindenki, a Feröer válogatott nem akar kijutni az EB-re, kevés lenne a szabijuk. Tehát, hogy odaadták a fizetést nélkülire. Nem tudják lecsúsztatni. Még nem tudják kivenni fizetést nélkülire. Igen. Na, azt mondja, a kapus egy nagy válogatottban szédületesen véd, ha nincs ilyen kapusuk, nem is tudom hányat rúgtunk volna, le a kalapal mindkét csapat előtt, ezt Roz küldte nekünk. Köszönjük szépen. Jövőre Franciaország rendezi a foci EB-t. 1986-ban voltunk utoljára kint, de az VB volt, az VB volt. A 86-os, az biztos, hogy VB volt, az ott a nagy, híres, hírhet mexikói. Igen. A tésztás. Világbajnokság, a tésztás, magas levegős, 6-0-as, tészteteres, mindenféle. Úgyhogy az EB az akkor állítólag még korábban volt. Azt mondja, hogy dugómentes pénteket mindenkinek jött, ez is SMS-ben, köszönjük szépen. Franciaországban lesz az EB, igen. Ha nem leszünk legjobb harmadika, akkor is kiemeltek leszünk, annyira nagy csapatot nem kaphatunk. Tehát akkor ez egyértelműen jót jelenthet. A feröeri kapus határvadász, Sanyi, küldte nekünk. Amit most csináltok, az magyarázkodás, kozmetikázátok azt a bizonyos dolgot, ennek a győzelemnek evidensnek kellett volna lennie. Ezt mi elmondtuk tegnap. Hát igen, erről beszéltünk, hát most nyilván nem szígyük le a fiúkat, hogy jaj, nyertetek. Hát ennek azért az ember örül. Tegnap ezért foglalkoztunk sokat a Feröer szigetek játékosok, és soroltuk föl, hogy ki mit csinál, mert azért az szórakoztató volt, igen. Na de örök igazság, mondja Pál, ezt a győzelmeket nem kell megmagyarázni. Ennyi, gyerekek, így van. Na, hát jól van. Örül most egy egész ország. Ez nem egy vers. Ez nem egy vers, de meg vagyunk. Örül most az egész ország, Böde Dani koronázzák. Jó vagy. Igen. Na, mutatjuk, mivel foglalkoztunk tegnap, egy röpke kis ismétlés erejéig. Mobil alkalmazásokról beszélgettünk, mert kiderült, hogy itt vannak mobil alkalmazást használó, Skype-ot, Viber-t és nem tudom mit, és egészen furcsa dolgokat mondtatok megint nekem, amit hát én nem tudtam nagyon hova tenni, és ezt próbáltuk tegnap megmutatni, hogy mit kell csinálni, vagy mitől fél az ember, ha Viberje van, ha WhatsAppja, ha MSN-je, ha Skype-ja, és egyáltalán mik ezek az alkalmazások. Ránk omlott a technológia. Igen, ez van. Szembesültetek a technológiával, és kiderült, hogy valamit nem használtok, valamitől féltek, valamitől izgultok, ezt azért nem töltitek le, akkor más mit gondol, mit lát, és belementünk egy ilyen technikai elemzésbe. Akartam szedni a Skype, vagy fel akartam menni, vagy nem tudom, akartam hozni létre egy ilyen Skype fiók, de Balázs mondta, hogy olyan már senkinek nincsen. Hát, itt van, nagyon van, hát érted, hát most a közlekedési múzeumban is elmész megnézni az Orient Expressnek, ha nem tudom melyik vagonját, érted. Skype-ot már ritkábban használnak, van egy csomó minden más, de nem rossz az. Na, szóval erről beszélgettünk tegnap reggel, ezt megmutatjuk, aztán jövünk vissza még a hírek előtt. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Morning Show. Na hát megint kiderült, hogy baromira nem vagyunk egyformák, de ez, hát ez ezért jó, hogy ki min izgul, és hogy ki min szorong, és ki min nem izgul egyáltalán. Ugye azt beszéltük meg, hogy mindenre pozitívan fogunk nézni, örüljünk. Nem, csak az időjárásra, ja, nem? Akkor hagyja, ez akkor elengedtem. De tényleg csak az időjárásra beszéltük meg. Igen. Na, 45 évesen legalább nyitottak vagyunk a technikai újításokra. Ami késik, nem múlik alapon, persze. Ez jó. A Viber nagyon túlterhelt, használj Tangót például, sokkal jobb. Nem szakad meg a vonal, Tangát, mindenki Viberen van. Tánciskolában nem megy. Tehát van egy csomó olyan kevésbé ismert, ami például nem annyira túlterhelt. De azon tudsz beszélni, mert a Viber sokszor szakad. Jó, és a Tangó, aki nincs Tangón, az a nem tud tangózni, ugye? Hát szólsz neki, hogy legyen, hogy legyen Tangó. Persze, letölti, és akkor vagytok mind a ketten Tangón. Igen. Alexandra, hello! Jó reggelt, sziasztok! De jó, bizony.
hogy ne lenne jó. Jó reggelt! Nézted a foci meccsen? Nem néztem, nem. Híreket állítottam össze, azokat néztem. Na jó, a sporthírek is lesznek. Igen, azok is lesznek. Tudom az eredmény, mindent tudok, de nem vettem rá magam, nem vagyok ilyen foci nézős. Még ezt a meccset sem. Na, ne kamuzzám, ott van a szád szélén egy kis szotyi. A szotyit szeretem, igen, de a focit azt nem. És akkor otthon ülsz ilyenkor már este, és beborítod magad a hírekkel, és mindenhol Népszabadság, Magyar Nemzet, online hírek, és semmi pihenés, semmi sport, semmi, igen, csak a hírek. Igen, konkrétan ez tegnap úgy történt, hogy ugye itt voltam 5-ig, 4-6-ig hazamentem 4-7-re, majd leültem megint a gép elé, és akkor olvasgattam a híreket. Én remélem ezt az Ákos hallja. Én remélem, hogy ezt a főnököt hallja. Hogy én is remélem. Kivágjuk ezt a mondatodat, és átküldjük egy csengő hangnak, jó? Jó, az jó lesz. És akkor ehhez képest a valóság lehet, hogy az volt, hogy azon is májva cukort eszegetett, és közben régi Melrose Place lészeket nézegetett. És néhány született feleséget. Igen. Na jól van. Jól van, meghallgatjuk akkor a híreket, hogy állunk játékkal? 2-2. 2-2, hát akkor ma ember kell, bajuszos, aki ezt eldönti, jó? Úgyhogy csak az jelentkezzen, aki bírja a nyomást, mert itt nem szabad, hát hogy is mondjam, elbizonytalanodni, kemény ember kell, hogyha be akarjátok húzni a játékot, jó? Mert hogy minden esélyetek megvan arra, hogy egy újabb hetet elvegyetek tőlünk. Ez pedig annyi kell, hogy nyerjetek, jó? Úgyhogy jöhetnek az SMS-ek, jelentkezzetek játékra, mi pedig jövünk a hírek után. És már itt is vagyunk, hogy ne hiányozzunk. 10 perc van pontosan, 7 órát mégiscsak jobb úgy kelni, hogy még többet vagyunk adásban, sokat vagyunk adásban. Egy-két SMS, mielőtt játszanánk, azt mondja, hogy ott futnak a gyávák, kapjuk ezt mi ugye SMS-ben, hogy hát nem merünk kiállni, mindjárt kiállunk. 2-2, úgyhogy ma komoly meccs lesz. Tegnap de annyira villogott, hogy az ellenfél villanyszerelője még mindig a rövid zárlatot keresi a védelmükben. Ezt Karesz küldte nekünk. Egyes út Gönyűnél tökig érő köd van, Stampó üzeni, és az 51-esen Dunaharaszti után az Agyip Kután egy kamioni személykocsit találkozott egy sáv járható. Jól van, oké, na hát akkor nézzük meg, hogy ki a hét utolsó... Na, én nem szólok egy szót se. Én tényleg százacskát nem szólok patincse. Egy... Nem én szóltam. Dobom, bamzer, hallottam már. Nem szóltam, mert rohadjak meg, hogy csendben voltam. Az a durva, hogy azt mondom volna, hogy itt a játékos, indítsuk, és így elnéztem jobbra, és ott tűnt föl. Most tényleg hallgatod. Igen. Tudod, hogy szívesen azonnal beviszek bárkinek egy gyomrost. Én is bármikor bemártalak. Tudjátok, hogy mindhárman bármikor szívesen hátba döfjük egymást azonnal, és gyomrosig sorozzuk egymást nagyon szívesen, amikor az ember a legkiszolgáltatottabb, de most nem tudom bántani, mert most én vettem észre, hogy nem vagy. Nem jogos. Egyébként tök igazatok van. Na, megnézzük, hogy ki a hét utolsó játékosa. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Szép jó reggelt, sziasztok! Hello, Lajos, honnan hívtál minket, Lajos? Hello, Hajdúböszörményből. Hajdúböszörményből. Jól van, és mit csinálsz ott? Én dolgozom már, kérlek szépen, egy iskolában vagyok rendszergazda. Az menő. Oda készülődök most. Oda készülsz. Hát akkor a többit majd játékban. Jó, ne árulj el magadról. Többet, Lajos, kivel szeretnéd ezt a hetet eldönteni? Hát én rád gondoltam, hát csak neked van a legnagyobb szád, valószínűleg nekem is, úgyhogy gondoltam, próbáljuk nem is. Mostanában nem is, sőt, még talán játékszűz is vagyok a héten, úgyhogy nem is nagyon. Na, nem is nagyon játszottam. Lajos, hát akkor essünk egymásnak. Na, olajat hozzak? Üsd be a szöget a koporsunkba, és akkor vedd el a hetet. Jó, legyél ügyes, indítjuk az órát, Jani. 3-2 van fel. Na, itt vagyok. Na, szeretnél kérdezni? Kérdezzek? Kérdezz egyet, aztán hát, ha én is kerülőt kapok hozzá. Jó, rendszergazda vagy, ez mit jelent pontosan, mit kell csinálnod? Hát egy iskolában vagyok, kérlek, és az iskolának a különböző hálózati dolgait, a számítógépeit, a felhasználók fájjait tartom én karban, illetve felügyelem. Aha. Rálátsz tanárokra is, hogy ki mit nézett meg, ki milyen oldalt töltött le? Hát, ha nagyon szeretnék, akkor rálátok, de ezt azért kerülöm. És futottál már bele olyanba, hogy Lajos bácsi a töri tanár brutál oldalakat nyitogatott meg, és inkább becsuktad a laptopot, hogy... Na várjál, hogy kéne ezt megkerülni, hogy nem mondjam ki egyik szót sem. Szóval Lajos bácsi a töri tanár. Aha. Ne. Már majdnem.
Nem volt semmi? Nem volt semmi rajta kapás? Nem volt semmi. Nem volt semmi rajta kapás. Nem volt semmi rajta kapás. Na, meg elbizonytalanodtam attól a két majdnem nemtől. Igen, én is már így gondolkozok rajta, hogy csak kéne körbe kerülni. Jók voltatok. Igen, szép volt, megadjuk. Olyannyira, hogy az utolsó másodpercben durrantottad be. Igen. Tulajdonképpen már mindegy is, mert ha nem, akkor így is megnyered. Úgyhogy hát ez egy szép játék volt. Nagyon jó. Lajoskám, megérdemled. Tényleg. Köszönöm szépen. Ügyes vagy. Majdnem a Lajos bácsi töri tanár illegális tartalmaknál ott majdnem ráfutottál. De így van, azért is hallgattam ott el egy kicsit, hogy mondom, hogy kéne körbe kerülni. Na de most már nem kell körbe kerülni, most már nem kell terelni, mondd el. Nem, egyébként nem én vagyok a töri tanár, kérlek, és tehát mondom az ilyen, hogy ki mit néz, azt azért kerülöm, illetve vannak ezek, néha nézek rá esetleg, hogy valaki mente olyan oldalra, amire nem kéne, és akkor tiltom még azt is pluszba hozzá. Nem mondj többet, nehogy bajod legyen. Bemész reggel 8-on, akkor is az igazgatóiba hívnak azonnal, és... Reméljük, hogy maximum gratulálni. Abszolút megérdemled, és meg is van az ajándékcsomag. Ami jár, az jár, azt szoktuk mondani, ügyesen. Kerülgetett, volt két ilyen, de nem volt egyértelmű nem, úgyhogy nem akarom, hogy ez a hét most ezen menjen el, hogy mit belekötünk valamibe, úgyhogy megérdemled, megadjuk az ajándékcsomagot, jó? Köszönöm szépen nektek. Gratulálunk, szevasz! Köszi! Hello, ciao! Nem, hát most nem szép dolog. Persze. 2-2-nél egy ilyen félig elharapott nembe, azért belekötni, hogy nyerjünk, legyünk nagyvonalúak. Annak kell lenni. Szerintem megérdemelt. Ez a 7. nyerthetjük a hallgatóknak. A 7. nekünk van 28. De most az utóbbi pár hétben csak mondom, hogy azért úgy jövögetnek. Igen, már hova? Jönnek föl, igen. Na, azt írjátok, hogy ki mondta, meghallgatjuk. Szerintem nem volt, csak az volt, hogy ne, és elnyelte, de visszahallgatjuk. Jó, 5 perc, 7 óra, jövünk a hírek után. És most! Hölgyeim és uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 7 óra múlt 8 perccel, szép reggelt kívánunk! Mindenkinek esős, borús az idő, legalább nem hideg, nézzük az előnyét, ugye mindig megpróbálunk valami jót találni. Az időjárásban nincs hideg. Viszont elég nagy esőt mondanak két végére, azért azt tegyük hozzá. De csak vasárnap. Vasárnap 10 fok és szakadó eső. Köszönjük szépen a Budapest Maraton résztvevőinek. Nem kell futkározni össze-vissza. Tényleg, a városban érted. Ennyi. Most ezzel a mamzerrel jössz állandóan mindenre. Most ez lesz az ütőkártyád. Hát figyelj, nekem azt a 200 forintot meg kell keresnem újra. Odaadom esküvőt. Most sokkal vagy bent, igen, most sok késés volt, úgyhogy most dobálod a lóvét, hízlalod a malacot. Kirúgta tegnap a gólt, már abból a szempontból kérdezem, hogy mit csinál, mert azt nem tudtam megnézni, mert nem találtam meg a nevét. Jó kérdés. Hogy ő valójában mivel foglalkozik a Feröer szigeteknél, azért arra még szenteljünk majd egy másodpercet. Írja már meg valaki nekünk a góllövő nevét, és mi megpróbáljuk a saját kis listánkból kikeresni, hogy ő mi. Ő micsoda, tehát őt visszamegy majd, és hát szegényt hogy fogják ott ünnepelni, hogy ő volt a Feröer szigeteki válogatott egyetlen góllövője, de hol fogják ünnepelni? Bútorboltban? Asztalosként, villanyszerelőként? Tehát ki rúgta? Mit csinál? Erről nem beszéltünk, de ez egy jó kérdés, hogy hál' Isten nyertünk, és ez tök jó, hát azért egy Feröer szigeteket meg kellett verni. Nagyon nagy blama lett volna, akit azt nagyon nagy blama. Tehát ezzel foglalkoztunk mi is ugye két napig, hogy kik játszanak a Feröer szigetek ellen, de nem tudjuk, hogy a góllövő eredeti foglalkozása egyébként micsoda. Mert én nem találtam meg a nevek között, akiket felsoroltuk. Jakobsen Roaldur. Ő volt a góllövő. Ugye? Na. Jakobsen Roaldur. Hallgatóink úgyis elküldik majd, jobban értesültek nálunk, hogy mi az eredeti foglalkozása. Olász, modász, modorász, bármi. Mit csinál? Jaj, de szerettem én őket. De azért így van jól, hogy nyertünk. Na, azt mondja, hogy nézzük az SMS-eket. Feri, már másodszor jöttünk egymás mellett a Hungárián a héten. Szép napot, jó a műsor. Zotya, küldte nekünk, köszönjük szépen. Srácok, ez a szám olyan, mint a kocsim, reggel várom, hogy beinduljon. Rover tulaj Norvi. Hát, autót kell venni, ugye. Küldte nekünk. A szomszédból a bundás kenyér illat jön. De szeretem. Nekem a vérnyomás csökkentő lesz a früstük, írja valaki. Riselijő pontosabban. Köszönjük szépen. Jó bundás kenyér. De szeretem. Jó az. Jó, hétvég mindig vasság a gyereknek. Vasa, ugye? Vasnap reggel. Ott állsz a bűdös olajszakban, és megy föl a kis szobák felé, és a gyerek arra jön. Na, alig várom. 6-kor kell Noel, föl kell. Imád. Nagyon jó, akkor hogy másfél órát szakkörözünk. Még mindig csak 7:30, tudod? Már két órája. Már két órája. Fönn van 8-kor megérkezik Benni, aki nagyon éhes.
mondom. Itt van apa. Megjöttél. Itt van apa. Gyere, bandázunk együtt. Egy jó bundás kenyér? Egy jó bundás kenyér, egy jó kemény tojás. Hámozott tojásnak hívja. 32. hete? Apa beáll a konyhába, és mire Viki fel kell, olajszakban úszik. Nem, de olyan brutális bundás kenyeret csinálok, mert úgysem a bundás kenyeret. De nem tosztból csinál, nem toszt kenyérből. Most meg akarsz bántani? Igen. A toszt kenyérből az amatőrök csinálnak. Toszt kenyérből az amatőrök csinálnak bundás kenyeret. Az a lényeg, mire Viki föl kell, addigra már meg kell, hogy reggelizzen a család. Tehát meg kell reggelizetnem a családot, hogy ő ezt már ne érezze tehernek. Jól beáztatom a kenyeret, három tojást török össze, és úgy belenyomkodom, hogy a kenyér ilyen fél kilós, mire átemelem a serpenyőbe, és konkrétan ilyen rántotta sül a kenyér köré. Tehát kicsit rántotta, kicsit bundás kenyér, benne imádja. És a végén egy szelet sajtot, már amikor mind a két végén olvadás. Olvadásig egy szelet sajtot rádobok. Teszel neki, hogy valami ehető is lesz. Bal lábammal gyorsan felütöm a konyhaszekrényt, elővarázsolom a tányért, kis paradicsomot szelek hozzá. Kész, jön a Viki reggel, és azt látja, hogy a család reggelizik. A család reggelizik. De neki nem csinálsz. Én nem szeretem bundás kenyeret. Ja, nem szeretem bundás kenyeret. Neki kemény tojást adok. Ez jó. A bundás kenyérben a legnagyobb vagyok. Ha egyszer eljöttök hozzám, nem tudom, hogy ez valamikor előfordul-e, kaptok bundás kenyeret. De reggel ide, tehát ott is aludtok. Is csinálok nektek bundás kenyeret. Ugyan bundás kenyeret csináltok, hogy besírtok. Tehát itt reggel nem, hát itt nincsenek meg a körülmények. Kérek egy taxicsöket, és holnap reggel átmegyek bundás kenyeret. De te is az asztalhoz, megkapod a kis pártetnit. Benni, azt még megeszed? Szóval reggel nálunk bundás kenyér készítés van a családban. Hát amikor a Benni föl kell, én mondom, hogy 6-tól lent vagyok a gyerekkel, Benni 8-9 általában. Hétköznap nagyon flottul kell korán. Akkor már elkezdem dobálni az ablakát. Megengedek, megcsinálom. Megcsinálom neked a bundás kenyeret. Abszolút vegan, nincs benne semmi rossz. Eheted paradicsommal, paprikával, amivel szeretnéd. Amivel szeretnéd. A legnagyobb kaja. Ugye? Isten, ki az is, mert a hétvégét jelenti magát. A hétvégét jelenti, főzöl együtt a gyerekkel, ott vagytok a konyhában, ő keveri a tojást, hétvége van. Tudod, az egész teljesen más, mint ez a rohanós hétköznap. Úgyhogy ki ez a fürdőzi? Azt mondta, hát azért ezen még nem indulnék. Ezen még azért nem jutnék nagyon messzire. Amikor a másik oldala sül, amikor már az egyik meg van sülve, szerintem csináld azt, hogy én úgy szoktam, hogy amikor már a második oldal sül, akkor én egy picit reszelek rá sajtot a tetejére, hogy úgy olvadjon rá a sajt, hogy közben még sül a másik oldal. Ja, úgy szoktam én is, hogy én még sütöm a másik oldal, csak akkor... Nem teszel lap sajtot? Nem, ezt nem szeretem. Nem, hát valami jó füstölcsöt, de amikor már az egyik oldala megsül, a másik oldala sül, már nem fordítok rajta többet, akkor rádobom, de még alulról sül. Lapka sajtot, de néha ki is csomagol. Fura, mert a gyerek a nejlont is megeszi általában. És nagyon pici olaj, tehát a trükköm az, hogy nem lesz olajos a kenyer, ugyanis tudod, jó édes anyám, meg nagymám úgy csinált, hogy félig serpenyő olajjal. Fújtson egész nap, kibéleli a bennét. Megettél kettőt, imádtad, de utána 4 óráig így feküdtél, tudod, a szobába, és nem bírtál megmozdulni. Nincs olaj a serpenyőbe, csak 2 csepp, és az egész kicsit ilyen keményebb lesz. Nagyon tudsz élni. Na, gyorsan még, mielőtt itt mindenkinek összefut a nyál a szájában. Bundás kenyér, házi zsírral az igaz, írja valaki. Egyébként jó lehet. Egyébként tényleg finom lehet. Budai alsórakpart kifelé jól járható Roberto küldte nekünk. Trafi az M1-esen a komáromi felüljáron Pest felé, ezt Zoli. Üzeni a 6-os út 90-es kilométerénél szintén trafi van. Peti küldte nekünk, valamint az M1-esen a 102-es kilométernél bőfelé van egy baleset, alakul a dugó, belső sáv járható, csak Roland írta nekünk. 51-esen Dunaharaszti után az Adzsipkútnál egy kamion személygépkocsi találkozott. De bocsánat, ez 3-7-kor volt, lehet, hogy azóta ez megoldódott. És mérnek az M35-ösön Pest felé? Hozzam a savlekötőt? Gyerekek, a rohadt életbe. A refluxom. A fekélyem. Nem vettem be a savlekötőmet, meg a vesehajtó hobogtám. Ja, Istenem. Na, formáljázzunk egy picit, mert hogy hétvégén azt olvastam, hogy a Merci állítólag világbajnok lehet. Akár világbajnok lehet a Mercedes, és hát akkor nem mehetünk el Forma 1 mellett úgy, hogy nem szólaltatjuk meg a legnagyobb ászt a Forma 1-ben. Szújó Zolit. És hát sok minden történik most a Forma 1 házatáján. Eladhatják, közben az angolok reklamálnak, hogy nem tudják eladni, mert senkit nem érdekel, és rossz a futam. Közben Eccleston árulja egy darabkáját, nem a besekövét. Egy darabkáját, hogy most ütöttek el a nyakára. Igen, és a Merci elvileg világbajnok lehet hétvégén. Kérdezem én, a Hamiltonnal, vagy akár, tehát a Rosberggel nyilván nem. De most Hamilton, és akkor már befoghatatlan? Vagy a konstruktőrökbe lehet? Igen, most ez konstruktőri, nem? Szerintem jó, az a Hamiltonnak a világ.
annak a világbajnokság? Aha, jól állunk a kérdéssel. Jól állunk. Kiderül, hogy három olyan ember ül itt, aki kevésbé nézi. Van nekünk egy specialistánk. Mindig először a konstruktőri, nem? Nem, hát ez attól függ, hogy hogy állnak a pilóták. Hát a pilóták lehetnek később világbajnokok, de közben már a Merci annyit szerzett, mint csapat, hogy... Hát ezt mondom, hogy először ugye a konstruktőri világbajnoki címet nyered meg, gyorsabb azt hát elérni, nem? 277 ponttal vezet a Hamilton, 229 van a Rosbergnek. Gratulálok nekik. És mennyi a különbség? Mit mondtál? Azt mondja, hogy a különbség az a barátok közt is 48 pont. 48 pont. Hát akkor lehet, hogy a konstruktőrökben lehet világbajnok a Mercedes, minden esetre világbajnok lehet. Na jó. Szerintem hívjuk fel az Zolit. Meg kell szólaltatnunk. A forma egy legnagyobb ászát itt Magyarországon. Mert most megkérdezni, mit a pont különbség. Várjál, olyan kérdéseket, amire tudod, hogy hát kivel vagy? Hát tudod, hogy nem tudjuk megválaszolni. Hát nem. Másrészt meg az egész, mindenki tudja, az összes hallgatónk tudja, hogy minden egyes apró részlettel tisztában vagyunk. Viszont magas labdákat kell adnunk a Zolinak, itt korán reggel, mégiscsak álmos, mégiscsak most kell felérni. Így van, bejön, érted, és megint menjünk. De egyébként jó az a futtatásod, a gondolatmenetet konstruktőrökben lehet világbajnok a Merci szerintem. A futamok, a pilóták között még nem dőltek el. Megjött SMS-be? Nem, hát fejszámolok, gyerekek, hát fejszámolásban nagy vagy. Na, itt van velünk az az ember, akinél senki nem ért jobban a Forma 1-hez. Magyarországon, Szújó Zoli, jó reggelt! Hello, Zoli! Jó reggelt, szevasztok, hát mindent tudtok, srácok, minek kellek érni. Azért sötétben tapogatóztunk erősen, tehát próbáltuk menteni a menthetőt, de azért nagyon nagy tapogatózás volt. Jól összeraktátok, abszolút a konstruktőrök között lehet világbajnok a Mercedes, ehhez azt kell tennie, hogy 3 ponttal többet szerez ezen a hétvégén, mint a Ferrari, ezt nagyon simán meg fogja tenni, úgyhogy csak úgy, mint tavaly idén is Szocsiban lehet konstruktőri világbajnok a Mercedes, ugye ezt már sokszor megbeszéltük, hogy ez a pénz, tehát ezzel lehet menni a kasszához, és akkor ők utána még foglalkoztatnak az egyéni világbajnokság megnyerésével. Hamiltonnak ugye ott van az a 48 pontos előnye, amit Jani tökéletesen kiszámolt. Ez majdnem 2 futamgyőzelem, ugye egy 5 verseny van hátra. Most ki azt kéne, hogy Rosberg világbajnok legyen, ahhoz azt kellene, hogy a hátralévő 5 futamon, a Tocsi plusz még a 4, ami hátra van, azon mindig nyerjen, és mindig Hamilton előtt végez, mert ráadásul úgy, hogy Hamiltonnak még ki is kéne esnie néhányszor. Na most, hogyha megnézzük 2014 óta, amikor ugye elkezdett az új korszak a formájban, azóta 19 alkalommal végzett Hamilton Rosberg előtt, és mindezte 7-szer Rosberg Hamilton előtt, tehát most 5-ször kellene előtte végezni, ez valószínű, szinte lehetetlen, mintha már egyébként Rosberg is sejteni, hogy ez borzasztó nehéz lesz, de azért a kincstári, a kötelező kincstári optimizmus ott van a szavaiban, de valószínű már ő se hiszi el igazán, amikor azt mondja, hogy támadni fog is mindent egy lapra tesz. Zoli, kihangosítom vagy? Nem, autóban ülök, de a kezemnél van. Na most valahogy egy kicsit jobb lett, lehet, hogy igen. Lekönnyököltem, sziasztok, de azért lehetett valamit hallani? Igen, vonalban szújhozom itt. Nem, abszolút, csak így jobb, ha egy kicsit közelebb van. Jó, mozgok akkor egy picit. Pedig mennyire örülne már az öreg keke, hogyha a fia is világbajnok lenne? Hány olyan világbajnok van, akinek mondjuk így a fia is világbajnok lett később, ilyen apa-fia páros? Hát kérlek szépen, a Hillék vannak, egyedül Graham Hill és Damon Hill, ugye ők azok, akiknek ez apa-fiaként sikerült, másnak egyelőre nem, hiszen ugye ott volt még Gilles Villeneuve és Jacques Villeneuve, utóbbi lett világbajnok, Gillesnek ez sajnos nem jött össze, hogy a tragikusan halt meg, a legendás 27-es, tehát a Hill család mellett lenne a második Rosberg, akinek ez összejönne, de hát egyelőre ez úgy tűnik, hogy nem fog. Szerintem Rosberg azért szépen lassan rálép itt a Mark Webberi meg a Rubens Barrichellói útra, az örök másodikok. Szegények, ők a nagy másodikok mindig, igen. A Massa, a Barrichello, a Webber, tehát ez a ott vannak, de soha nem mennek oda, pedig baromi tehetségesek. Csak mindig van valaki, aki kicsit még jobb náluk. Hamilton most nagyon összerakta magát erre azért, hogy tavaly még Rosberg azért szombatonként drillírozott, bár nem akkor osztják a pontokat, de legalább az időmérőedzésekkel jobb volt, mint Hamilton. Idén nagyon elverte szombaton is Hamilton Rosberget, úgyhogy minden szempontból fölé nőtt. Hát ebből nehéz összeállni. Az nem lehet, hogy egy mély garázsban, vagy egy sötétebb parkolóban valaki odalép majd a Hamiltonhoz, és azt mondja neki, hogy Louis, keke? És aztán pedig bedobja a csomagtartóba. Igen, elrabolják és babáznia kell majd. Figyelj, hát Ecclestone keze, bár elég alacsony ember és rövid kezekkel rendelkezik, de egyébként a szó átítélte, mert nagyon hosszú és messzire elérte, azért nem tudom. Mondd meg nekem,
Na, mit csinál az Eccleston? Mitől van még mindig ennyire jó formában? Spinninget, verkel? Ez a kecske sajtot eszik, ez a titka. Itt ebben az öreg, hogy micsoda vitalitás van még benne. 80 valamennyi? 85-et fogja hamarosan ünnepelni, hogy emlékszem. Hihetetlen energia van benne, és ugye hát most azért volt egy érdekes megszólalása, de mielőtt erre rátérek, azért a tojás és a forma egy között megtaláltam a párhuzamot, ugye hallottam, hogy hoztál egy csetet, hogy hogyan készíted, az egyébként valószínűleg fantasztikus mondás kenyeret. Nem tudom, tejfölle csináltad-e már, de nagyon finom. Tejfölle kézed, a Beni szereti, hogy a végén, amikor már megsült, akkor ő tejfölle lesz a bundás kenyeret, megkenem neki tejfölle, brutálisan jó. Ma mindenkitől kérdezünk meg, okével beszélünk. Mit tudnék hozzátenni a bundás kenyeret, mert többen értek, hogy tejünk egy kis tejet a tojásba, és úgy nagyon jók vagyunk. Na, hogy képzeljétek el, Ecclestonnak van a jobb keze, akit Pascal Latudendu, ami furcsa indiai neve van az úriembernek, évek óta már ő az, aki viszi a táskáját, meg egyébként intézi az ügyeket a hétvégén, szervezi a vendégeket, Ecclestonnak és minden tud a csávó. És ugye van egy magyar szakács a Forma 1-ben, talán róla már beszéltünk, Köbli Lajos, egy tisztességes póka szepet ki úriember, aki a Red Bullnak a szakácsa, most már évek óta, de tényleg hosszú ideje ott van. És Pasquale, akit mindenki ismer a pedokban, és mivel ő Ecclestonnak a Samesza, ezért mindenki nagyon tiszteli, meg mindenki olyan illedelmesen bánik vele. Szóval Pasquale, amikor megéhezik, akkor bemegy reggel Lajoshoz, és elmondja neki, de most mindig elmondja minden alkalommal, hogy csinálj légy szíves nekem két tükörtojást, de tudod, fordítsd meg, mert úgy szeretem. Nem tudom, ti hogy szeretnéd, hogy lágyan marad a közepén. Én azt szeretem, hogy nem szeretem, ha megvan súly, az, ha lágy marad a közepén. Ő viszont megsütve szereti, úgyhogy Lajos mindig elmesél, megint jött a Pascal reggelizni, és megint elmondta, pedig már mindenki tudja az egész hadom, hogy szereti, azért fordítsd meg, majd légy szíves, jó? Úgyhogy ott is azért főznek, főzőcskéznek. És aki bejár és főzett magával abban a Red Bull szakácsán, igen? Ez csókos azért ez. Csókos. Na de az Lajostól kéri, a mi Lajosunktól, mert úgy tudja, hogy nála jobban senki nem fordít. Most melyik része eladó a Forma 1-nek, hogy mit értékesít? Az Ecclestone egy tulajdonrészt, vagy azt értékesítik, ami nem az ő tulajdonában van? Na, ugye az van, ez volt az a kijelentés, igen, ami egy picit felkavarta itt az állóvizet a napokban. Salzburgban, vagy Kitzbühelben pontosabban volt egy ilyen sportmarketing konferencia, ahol bekapcsolták Bernie Ecclestont interneten keresztül, és azt mondta, hogy még idén tulajdonos váltás lesz a Forma 1-be. Most Ecclestonról tudjuk, hogy a megtévesztés nagymestere, meg a manipuláció nagymestere, de azért ilyet nem feltétlenül mond az ember véletlenül. Én már csak egy beteg öreg ember vagyok. Igen. A Forma 1-nek a tulajdonosi szerkezete úgy néz ki, nem mondom végig, mert nagyon sok tulajdonosa van, de a jelentős részét 35,5%-ot egy CVC, egy CVC Capital szemű befektetési alap birtokol. Ecclestonnak van 5,3%-a, és még nagyon sok tulajdonos a Forma 1-nek. Tehát a fő tulajdonos ez a CVC Capital, aki 2006-ban vették meg az egész Forma 1-et, ugye akkor volt a botrány, hogy Ecclestont kinek akart eladni, és végül is ők lettek a befutók. Ők megvették ezt 2 milliárd dollárért, az egész Forma 1-nek a jelentős részét. Na most 2012-ben, amikor újabb vevők érkeztek ilyen aprólékra a Forma 1-ben, akkor csináltak egy fölmérést, és az jött ki, hogy most 9 milliárd dollárt ér az egész Forma 1. Tehát maga az üzlet, az egy 9 milliárd dolláros üzlet. Na most azt nem lehet kiszámolni, hogy 2006 óta ez egy 7 milliárd dolláros plusz. Tehát viszonylag jól állnak, és akár ki is keselhetnének azzal a 35%-kal. Valószínűleg nem ez lesz a helyzet, hanem csak egy minimális átalakulás lesz a tulajdonosi szerkezetben, tehát valaki esetleg érkezik és megvesz tőlük 10-12%-ot, de ez egyébként a Forma 1-ben folyamatosan téma, ugye legutóbb akkor beszéltünk sokat erről, amikor 2012-ben szó volt arról, hogy a szingapúri tőzsdére viszik a Forma 1-et. Ez azóta elmaradt és elhalkultak ezek a hangok, ami azért is érdekes, mert nagyon behúzták a féket, és nem igazán lehet tudni, hogy miért, de valószínűleg ezt szellőztethette meg Bernie Ecclestone. Állítása szerint egyébként 3 komoly vevő van, amelyik érdeklődik a Forma 1 egy része iránt, hogy mennyiért szállnak be és mekkora részt vesznek, azt még nem lehet tudni. Van egy amerikai-katari befektető csoport, ott az amerikai úriember, azt mondom, a Miami Dolphins NFL csapatot is birtokolja, tehát ők sportban érdekelt, de azért ez most egy nagyon jó üzlet, vagy jó üzleté vált az elmúlt években, hiszen mondom, 2 milliárdról 9 milliárd dollárban tornázták fel az értékét magának a sportnak. Ennyi, semmi konkrétumot nem tudunk, még csak belengedte.
Na azért ez komoly összeg. Komoly összegek. Repkednek, igen. Mi van a kis drága Alonsoval, hogy bírja? Én úgy szeretem és úgy drukkolok neki, hogy még valamit egyszer nyerjen, szegényként nagyon szenved. A szamuráj, igen. Már mindenkit elintézett maga körül, igen. Hát ugye ez a múltkori kifakadás a Japánban a Honda hazai pályán azt üvöltötte a rádióba, hogy ez egy GP2-es motor, ami nagyjából 300 lóerővel gyengít itt a Forma 1-es motor. Az kemény volt, igen. Nem jött jól. Szegény nagyon, nagyon padlón van, viszont állítólag ott Japánban volt a Hondának a kutatófejlesztő központjában, és nagyon tetszik, vagy tetszett az neki, amit ott látott. Ezért aztán most be is jelentették Szocsiban tegnap csütörtökön a média napon, hogy marad a McLarennél, nem mintha ez kérdés lett volna, mert hogy ő 3 éves szerződést írt alá, tehát 16-17-re még a McLaren Hondához kötötte magát, de vélhetően a szerződésében volt egy olyan pont, amely alapján kiszállhatott volna, kiugorhatott volna ebből a kontraktusból, nyilván, hogyha az autó nem teljesít jól, vagy a csapat egy bizonyos helyen rosszabb pozíciót foglal a konstruktőrök között, de nem élt ezzel a lehetőséggel, és most megerősítették, hogy marad 16-ban és 17-ben is. Egyébként most egy kicsit újabb lesz a motorja, mert fejlesztett még a Honda, amennyit tudott, még 4 jetont felhasználtak a idény közben felhasználható motorfejlesztési tokenekből, és akkor ez alapján egy picit talán erősebb lesz a motorja, de hát idén ez már kukka, ez a szezon, most már készülni kell a jövő évre. Hát ez elment, ami jó, állítólag, hogy tényleg tudják, hogy mi a gond, tehát az egész motor... Lassú, az hát ez így a vége. Mi a gond? Igen, lassú, nem megy. Lassú, a kocsi mondta miért. Az alapszerkezetét kell a motornak átalakítani, még kicsit nagyobb munka, hogy itt azért télen nem sokat fognak aludni a Hondánál, de hát nagyon kellene, hogy erős legyen ez a csapat. Egyre kevesebb múlik a pilótákon, erről sokat beszélünk, és egyre több a mérnökökön, meg a háttérembereken, igen. Szóval hát most a Merci jó, most a Merci pilótái jók. Így van. Szóval erre a Silverstone-i promóter, a Silverstone-i pálya felelőse konkrétan azt mondta 2 nappal ezelőtt, hogy ez egy termék, amit nem tudok eladni. Igen. Mondta az egész Forma 1-re, mert hogy az emberek nem programozó matematikusokat akarnak látni, hanem gladiátorokat, akik kimennek, lecsapják a sisakrostét és nyomják, ami a csövök is. És nem egy ilyen spórolós, benzinspórolós, gumispórolós, lassan menős. Tudod, beszéltünk, hogy azért a Hungaroringen milyen zseniális futam volt idén. Tehát úgy ezekkel a szabályokkal... Az egyik legjobb volt, igen. Abszolút, nem tudom, lesz-e még idén jobb verseny a magyar nagydíjnál. Szóval ilyenkor is, vagy ebben az érában is vannak jó futamok, csak valóban egy kicsit talán nyersebbé kellene tenni a dolgot, és a pilótákra többet bízni. Jóság egyébként, hogy vagy? Julinak imádom a rovatát. Tényleg? Ugye? Hogy egy csajos rovat, az nagyon-nagyon jó. Ki, hát Juli önmagát hozta ebbe a helyzetbe, hogy legyen rovat. A nő, az anya, a mesztelen jogázó, a gyermeket nevelő, a szerető, a feleség, a háziasszony, minden. Nem is szerepen kell megfelelniük, azért neki sokkal ez a dolog, ez az egyik. A másik pedig az, hogy attól, hogy valaki esetleg beszél a rádióban, attól még lehet, hogy van egy összezördülés a feleségében, ami nem értenek egyet bizonyos dolgokban. Tehát az a kérdés, hogy kialakult a, hogy mondjam, ismertebb emberek egy részére egy kép, hogy ők ilyen lila közben vannak, és ilyen tökéletes életet élnek, lostart. Vannak napi problémák, a gyerek napekból nem tanul olyan jól, neki is kicsit segíteni kell, meg összeröltem, hogy zördülsz azt, hogy nagyon jó, hogy ezt kitaláltad. Nagyon szeretem. Szóval nem megy a gyereknek a matek. Vagy el akarsz menni mesztelen jogára. Mondj nyugodtan, szívem, most ez arról szólt, hogy intézünk egy egyet a Júli mellé, Júli mellé elintéz. Vagy melyik az a meleg joga, amit melegben csinálnak? Az a Bikram, azt hiszem, Bikram, amikor ilyen 40 fokon csinálod. Hát nagyon jó kilazít. Hát vagy nem te akarsz elmenni mesztelen jogára, hanem a nejedet akarod elküldeni, itt verk tanfolyt el kell. Erre azon is volt a Júli. Mi újság a kerítéseddel, minden oké? Igen, minden rendben, abszolút szépen elkezdték benőni a mindenféle növények, úgyhogy már szinte bizonyos helyeken alig látszik, de jól tartja a frontot egyébként a tieddel. Abszolút, lejött a gyékény oldalt, úgyhogy hétvégén most annak fogok neki állni egy kicsit, meg sövényt vágok. Babért vágok és sövényt vágok, ez a hétvégén. Hihetetlen tapasztalatotok van már, lehet, hogy szükség lesz a déli határokon. Gyerekek, őszi munkálatok. Figyelj, csak egy kérdés jött közben, hogy a Schumacherről tudunk valami, tudom, hogy nagyon keveset nyilatkozik a felesége, de hogy hát, ha esetleg valamilyen info van, semmi, teljes érzelme? Német kollégákkal itt a Hungaroringen. Annyit mondtak, akik tényleg közel állnak hozzá, hogy sajnos ez egy hosszú dolog lesz. Tehát nincsen csoda a láthatáron. Nincs, semmi. Úgy várná az ember, hogy ez is, hogy megjelenik, ahogy leküzdötte ezt is, és ez a hihetetlen ember valahogy ezen is átment, megoldotta, és abból állt föl, amiből kevesen, de akkor nincs csoda a láthatáron. A legfrissebb, a legutóbbi hírvel kapcsolatban azt mondom, hogy eladták a magángépét, tehát ilyen ügyeség. Azt olvastam, igen, hogy a felesége eladta a magángépet, jaktot, helikoptert, valószínűleg ezt már soha nem fogja tudni úgy abban a formában.
használni. Igen, ez a Volkswagen balhé, ez elég durva. Én úgy szeretem, hogy veled mindenről lehet beszélni. Basszatod van? Hogy jutott ez eszedbe? Nem. El kéne adni a Verdát? Eljutott hozzád a hír? Feltegyük a használt autóra? Mi legyen? Árulod a Jettát? Egyébként érdekes, mert ugye van hatás, vagy lehet hatás a Form 1-re is. Ugye a Red Bull most aktív motorkeresésben van, vagy motorszertó partnerkeresésben van, és egy ideje beszélgettünk erről a Volkswagen csoportnak, akár mint az Audi brenddel való formaibe történő beszállásáról. De hát, hogyha ez most letérdelteti a Volkswagen-t, akkor itt nem hogy formájára, de még a DTM-re, meg egyéb dolgokra sem állás pénz. Úgyhogy ez akár hatással lehet a formájára, és ez egy kicsit durva. Aha, figyeljetek, az igazi profit. Tehát magyarul ez az ember most dobott magának egy labdát, hogy mit szóltak a Volkswagen motorra? Erről jut eszembe! De így nem fognak átúszálni. Tehát az igazi profi, ha nem kérdez alá kérdez magát. Saját várja a kérdés egy ideig, nem jön a Volkswagen botrányról, hát akkor ő megkérdezi a saját magától. Ha csütörtök hát vétek magasságában megszáradt, csak kívjatok, hogy elbeszélgetek magammal. Igen, a leghasznosabb negyed óránk volt, megittem a kávémat, megcsáltam egy teát közben, kimentem, megkevertem az abomat, úgyhogy na. Én zabot szoktam, igen, de a Janival mi ezt toljuk, igen. Tele van értékes tápanyagokkal, ami jó hír nekünk, biztérzékenyek, hogy lehet már kapni gluténmentes zabot is, mert ugye van keresztszennyeződés. Van, az zab önmagában igen, azt a fajta a glutén nem tartalmaz, mint a búza, de van már teljesen gluténmentes. Még egy nagyon fontos kérdés, hogy közeleg a karácsony, leadtad már a pizsoma rendelést? Csikos, kockás, mi várható a fa alatt, mi lesz neked majd? Mert ugye a pizsidről is sokat beszéltünk, mi lesz? Lesz valami jó? Idén a kockás a divat, úgyhogy megpróbálok követni. Tényleg? Figyorúan kék. Én december végén úgy néz ki, letolhatom a hajam, tehát én a rokonságtól valószínűleg csak sapkát, kötöttet, gumisat. De hogy, kopaszra? De fogadtam a Ferivel, képzeld, hogy leszokik a dohányzásról, és úgy néz ki, hogy egy hónapja lassan nem dohányzott, és felajánlottam, hogy ha leszoksz, letolatom a hajam. Kicsit úgy, hogy nyilván nem fogsz Feri leszokni, de úgy néz ki, hogy már vennem kell a nullásgépet is hívni a fodrászt. Tudok, adnézem. Úgyhogy decembertől kopasz vagyok. Csak mondom, hogy megszabadulsz azoktól a gyönyörű szürkeitől. Ha gondolkozol azon, hogy mit vegyél nekem karácsonyra, egy jó melegkötött sapkáról szerintem nagyon fogok. Úgy fogok fázni januárban, mint a húzat. Úgyhogy én pizsomát vezek neked, te sapkát nekem. Ezt megbeszéltük, és egyébként én főiskolán évek, sőt már gimiben elkezdtem 0-3-asra holdani a hajamat egy időben. Nagyon szerettem, nem kevés gond van vele. Igen. Nyilván azért neked a reggeli készülődés javarészét az viszi el, nem, hogy persze, főnözöm Dajeroldatok, és teszek bele egy ismerjét is, minden nap, minden nap, kettőkor kell, de ezek csak a hétköznapok. Igen. Na jó, van, jó munkát, hát most szorgos hétvégéd lesz, mert hogy van futam, úgyhogy... Abszolút, úgyhogy... Szocsi, igen, orosz nagy díj, sőt, ma már ugye adjuk az M4 sportban a szabad edzéseket is, szóval 9-től már üdvözlő a mikrofon meg, és próbálom érthetővé tenni a szabad edzésen történő dolgokat. Az a baj, hogy már a esőt mondanak Szocsira a hétvége többi részére, vagy hátra részére viszont nem. Ilyenkor azt szokott történni, mindenki üldögél a garázsban, és nézzük az esőt a Weberre. De jó lesz. És beszélnetek el jó sokat, igen. Imádunk, szeretünk, jó munkát neked, vigyázz magadra. Szia Zoli, köszönjük szépen, ciao Zoli, hello, köszönjük. Imádni való, nem? És mindent. Megnyomsz rajta egy gombot, és tolja. Tehát, hogy így van benne lendület. 7:30 múlt pontosan 4 perccel, ha valaki játszan Óven bácsival, dobjon nekünk egy SMS-t, és várunk friss közlekedési híreket. Jött egy, ami nagyon fontos, a 10-es út Pest felé a Solymári körforgalomtól teljesen áll. Tragédia, LMB küldte nekünk. Köszönjük szépen, jövünk a hírek után. Hölgyeim és uraim, ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3:48 múlt kettő perce. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, majd egyszer, ha bemarad, benyomva marad a mikrofon, drága hallgatók, akkor meg elmondjuk, hogy itt közben milyen malasz dolgokról van szó, bárcsak elmondhatnánk. Vannak hatóságok, vannak felügyeleti szervek, és ezért nem köthetünk mindent az orrotokra. De az utolsó adás az, akkor majd. Adáson kívül lesznek a kötelező körök, és az igazi buli. Bent az alelnék. Trafi az M3-ason, az 131-es kilométernél Budapest felé Tücsi küldte nekünk, aztán a 19-es kilométer táblánál van a baleset az 51-es úton, ezt Ferenc küldte. Köszönjük szépen. Azt mondja, hogy
Úgy látszik, hogy ma a legnagyobb sláger a bundás kenyér, mert a korra reggel elmondtam, hogy hétvégén bundás kenyeret csinálok a gyerekeknek állva a konyhában, olajszakban úszva, reggeliztetve a családot, és azóta beindult a roham. Tehát mindenki arról beszél, hogy ő hogy csinálja a bundás kenyeret. Töltött bundás kenyér, nagyon finom. Mi lekvárra leszük a bundás kenyeret, az is nagyon jó. Balázs, áztasd egy kis tejbe a kenyeret, az még finomabb. Én mindig így csinálom. Nagyon jó. Mi lekvárral, mézzel és füstölt szalonnával esszük a bundás kenyeret. Nagyon szép. Keverek a tojásba apró vágott füstölt szalonnát, gyönyörűen a kenyérkörre sül. Kakas, ja nem, kakas és tápláló. A kakas és tápláló egyébként. Szenger küldte nekünk. Köszönjük. A kakas és tápláló. A bundás kenyér csak szalonnával és pálinkával jó. Tegyetek fokhagymát a tojásba, és úgy süssétek ki a bundást. Nagyon finom. Küldte nekünk János. Bundás kenyér, baracklekvárral vagy mézzel. Így a legjobb. Szóval, hogy beindult a bundás kenyér mémgyár, és mindenki fejben már megevett fél kiló bundás kenyeret. Gyerekek, nálam otthon reggel holnap bundáskenyér parti van, mondom, aki kopogtat, nem hát, megy el bundáskenyér nélkül. De hánykor? De mikor a menni kell? 6-tól fönn vagyok, 7:30-tól reggeliztetek. 8-kor van, vagy 7:30-tól van náluk a reggel. Ja, 7:30-tól reggeliztet, és ha tessék jönni, és kapsz, ha tényleg arra jössz, kapsz egy szelet bundáskenyér. Nagyon vicces lenne átjönni, imádnám. Pali! Itt vagyok. Halló, itt vagyok, marad még. Nem, igen, föntről az egyik szobából jönne le, mert ott is aludt, hogy elnekésre. De azt is eltem képzelni. Jó reggelt. Kis pizsoma alsóba. Megállnál a kis duszteretekkel, nyomnál két dudát, ne jönnél, kidobni két szeletet, és utána mennétek Vártúrára, vagy Balatonra. Nem, mondjuk ezzel kidobnék pár szeletre, nem túl, tehát, hogy érted, azért valami kecsegtetőbbet is mondjál. De nem úgy, hogy ki átutazzuk az egész várost, tudod, hogy ja, itt van a két szelet, ha húzzatok. Az előbb még az volt, hogy gyertek át reggelizni, most kidobok két szeletet. Nem dobni, abszolút a kertbe, bejöhetnétek a kertbe. Ne, bejönnétek, Mónival leültetnélek benneteket, és welcome reggelit kapnátok. Úgyhogy nem hinnéd el, hogy milyen jó áldik az dolog. Virág négy szeletig meg sem áll. És nagy szeletet szeret. Aha, igen. Tápos, nyomja? Hát, ennyi szóra. Ennyi szóra. Jó. Megvan, megoldjuk. Na, játszunk, itt van a játékosunk, és Óven bácsival játszunk már is. Nem gond, ha nem vágod a pároloktató bináris nyelvét. De ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakok vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Azt írja Andi, Bali, hallod magad, sövény, pizsoma, bundás, kenyér. Hány éves vagy? Kezdesz tatulni. Ez egész onnan indult, hogy reggel kell a gyerekeknek reggelit készíteni. Az jó, de ezt te is imádod, nem? A reggeli készítés a gyerekkel hétvégén az egy külön mező. Nem vagyunk ott reggel. Így van. Az este valóban a miénk, meseolvasás, fürdetés, minden, de nekem hiányzik ez a reggeli sztori, hogy átjön még oda botorkál, kicsit alszik melletted, vagy kirángat az ágyból, és az mondjuk annyira nem hiányzik, de az csak hétvégén kap. Hát nálad, mikor már jön soban ki az ágyból, akkor már az, hogy nem mozog ki, hadd szúrjanak be! Ott már friss hagymás vérő, ott már ölik a malacot az erkélyen, Feréknél a bundás kenyérén még három fogás van. Ez csak a lenyomója. Az az áró akkor, igen. Halló, jó reggel! Sziasztok, jó reggel! Móni, hello Móni, jó reggelt! Móni Gyuláról. Igen. Min kuncogsz, Móni? De rajtpolgárat. Tényleg? De helyes vagy. Mi a jó bundás kenyér recept szerinted? Biztos, hogy megosztom veletek? Hát, igen, persze, kíváncsiak vagy. Nyitottak vagyunk, meg a új szakácskönyve Balázsnak. Abszolút. Hát kell hozzá két kenyér. Ne csinálj. De minden extrázol a kenyér. Te most forradalmat csinálsz, egy gasztroforradalmat. Fogj meg hozzá két tojást. Igen. Nem, hát az megvan, tehát kell hozzá ömlesztett sajt, és jó házi kolbász. Nem rossz, a házi kolbász. Ömlesztett sajt, amit sem rányomod, rákenem? Rákenem a sajtot, rászelem a kolbászt, összenyomom a két kenyeret, utána megforgatom a tojásba, és így sütöm meg. Nem gyenge. Egy kicsit ilyen Bud Spencer-es. Pirítok hozzá némi babot hagymával. Babot is lehet, aki úgy szereti, persze. Jól hangzik, Móni. Na figyelj! Mutatjuk, mit csinál Óven bácsi. Jó. Reggeliszteti a gyerekeket. Így van. Reggeliszteti a kis lukot, a kis leját. Biztos a bundás kenyérre szedtem. Csinálja a hétvégi bundás kenyérre. Meg a sok buckalakó lelencet, akik ott odorognak a buckát. Így van. Na figyelj, mutatjuk, ez egy... Ez mi? Mi ez a... Ez egy amerikai bűnügyi tévéfilm sorozat. Jó? Jó. Jó régi, figyelj. Zseni. Ó, jó régi. Mikor születtél?
85-be. Ez 74-es, gondolja. 74-ben indult, aztán utána ment azért, ez a 80-as években ment Magyarországon. Mutatjuk még egyszer, figyelj. Jó. Hát szinte minden. Az a gond, van egy tippem, de nem vagyok. Mondd, hát nem veszítesz semmit. Szemüveges és kopasz volt a egyik nyomozó? Egyik se. Egyik se. Nem a Kodzsákra gondoltál? Nem a másikra. A B betűvel kezdődött. B betűvel? Igen. Majd rövid záratom. A kopasz szemüveges B betűvel kezdődött. Nem. A háttérben lehet, hogy ott volt. Derik. Igen, aha, arra gondoltam. Nem, amerikai. Nem. Akkor lehet meg hosszabb. Ez az volt. Egyből hosszúval kezdtünk. Ha nagyon nehéz, egyből hosszúval kezdünk. Ja. Megmondom miért, mert szerintem ez nem menne. Jó. Mutasd meg, Zsül. Ez a Petrocelli. Oh, de jó volt. Oh. Petrocelli. Ha megkínzunk, se jössz rá szerintem. Nem? Nem. Ugye? Nem jól érzem. Igen. Pedig a múltkor beszélgettük Petrocelliről is, de ezt nem. Igen. Ez a Petrocelli. Te jó volt. Jó kis sorozat volt. Jó volt ez valóban, vagy csak akkor gondoltuk jól? Jó volt. Szerintem jó volt. Az igen, a kisember állandó küzdelme. Igen. Ugye a soha felépülő házzal. Igen. Móni, ügyes voltál, meg szimpatikus, de nincs ajándékcsomag. Semmi gond. Puszilunk. Jó, hogy ilyen jó kedved van, ezt szeretjük így kora reggel. Általában mindig jó kedvem. Na, ez jó. A hétvégén nálunk jártok, arrafelé gyertek be bundás kenyére, jó? Jó. Puszi. Ciao, hello. 6 perc van pontosan, 8 óra jövünk a legfrissebb hírek után. Hölgyeim és uraim, töveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra után vagyunk, 9 perccel, szép reggelt kívánunk. Mindenkinek itt vagyunk, és folytatjuk friss közlekedési hírekkel. Hát igen, egyelőre nem, hogy a nap nem akar kisütni, szinte ugyanolyan sötét van, mint fél órával ezelőtt. És nincsenek túl jó híreink. Csepereg. Lehetne hidegebb, ugye megbeszéltük. Lehetne. A pozitív oldalát nézzük majd az időjárásnak december végéig. Nehéz itt mondani, vasárnapra 12 fokot mondanak, és szakadó esőt. Marha jó. Hát benti programok. Erősen benti programok várnak ránk két végén. Igen, vannak a pár ezer embernek, aki megy a Budapest maratonra. Fussatok bent egy szobában körbe. Tegnap elmentem. Állíts le magad, Bamzer, tényleg most már. Én úgy bírom, hogy ezeket egy betolod így csipőt, fússatok hát egy szalagkörbe. Hát most ha fáztok, áztok, hát ezt akkor mennyi? Rohangáltok ott lesz. Nem föl, lesz hát világcsúcs, de meg tud csinálni a 40 kilométer. Picit elszédülsz, de... Na igen. Egyre mélyebbre ásod magad. De te úgy indulsz a maratonon, hát most miért izgulsz emiatt, nem? Hát a maratonon nem, csak a 30-ason. El akarta kísérni. Na. El akartam egy picit kísérni az áront. Az utolsó 30 kilométeren, hát elfogom, de tegnap minestálon kellett egy 3590 forintos orkán alsóba. A rohadt életben, hát milyen könyörtelen világ orkán ez. Orkán alsóban igen, fogsz igen, futni? Igen, ráhúzom majd tehát a fotószára. Nem, ezt akkor lehetne hallani, Bamzer, hogyha a szobába futnék, de nem ott fogok. Hát a hideg az csak hagyjál, mert ugye az nektek nem baj, sőt az jól jön. A szakadó eső, az igen. Az kellemetlen. Vigyi esernyőt, azt nem lehet, hogy esernyővel futsz. Jó nincs van. Hogy raksz a fejedre egy ilyen kis esernyőt, és akkor sapkás, szalad. Nem rossz. Egy sapkás esernyőt. Hm? Uh-huh. Nem lehet? Nem olyan rossz végül is, nekem tetszik. Formabontó lenne. Picit mondjuk így az átlag tempómon szerintem lassítana egy nagyon keveset, de hát figyelj. Jó, de meg tud csinálni. Meg. Ráadásul, és kamáslid is van a cipőre? Van kamáslim, Bamzer, de azt nem erre szoktam használni, hanem túrázás. És tényleg annyira elásod magad nálam. Osszad csak. Nem mindig én osszak mindenkit. Jó, ez, én ezt bírom. Hát nem lesz jó időtök az a helyzet. Nem lesz jó időtök. Nem. Ráadásul az áron meghúzta a lábát, nagyon durván, úgyhogy még a járás is nehezére esik, 7 hónapos készülés után valaki élet első maratonjára készült, be akarja bizonyítani, hogy cukorbetegként is megy a történet, úgyhogy leadott cirka 40 kilót felesleget magáról. 40 és akkor most, kilót fogyott aha, az áron. Hát 30 fölött dobott le. Nem már. Most mi van? 40, hát nem volt olyan kövér. Jó, hogy ilyen kóstolgatsz, de volt. De volt áron. Úgyhogy, de az kemény sztori. Nem mindegy, majd meglátjuk. Meglátjuk. Reméljük, jól sikerül, reméljük, addig kisüt a nap, elmennek az esőfelhők, stb. Jól fogjuk érezni magunkat. Az jó, igen. És hát ne felejtjük el, félig ember, félig gép. Bőde Dani példakép, ugye?
Jönnek már a versek, jönnek már a versek. Bölde Dani tegnap megmentette a magyar válogatottat, és így legyőztük a hihetetlenül hát nem is összeszedett, fantasztikus Feröer-szigeteket. Feröer-szigeteket, igen, 2-1-re nagy eredmény, 4-0-ra kellene, vagy 5-0-ra őket, de szép ez a 2-1 is. A lényeg, hogy megvan. A lényeg, hogy megvan, úgyhogy szegény asztal, szegény villanyszerelő, szegény óvodapedagógus, ők most hiába vettek ki Szabit. Nem, hogy azt hitt. Szerintem ők örültek ennek, hogy egy gólt szereztek az első fél időben, hát igen, és a másik kettő az... Hát írta egy hallgató, hogy igazából nem akartak kijutni az ebére, mert hogy nem lenne rá szabjuk. Igen. Tehát, hogy mit szólnának az óvodában, meg a börtönőröknél, és az asztalosoknál. Persze, hogy nem akartak kijutni. Én most még elkéreckedtek, de hát azért az EB az hosszabb idő. Annyi szabadság, kinek van, nem? Így. Hát év közepén nem veszek ki két hétig, meg el akarsz menni a családdal ide-oda, hát most... Nem, baj, az a lényeg, hogy soha nem fogják elfelejteni. Soha nem fogják elfelejteni ezt a kettőt. Kettőt rúgott vikingéknek, felőreik, rommáik. Jó, de kis bőle, kis bőle. Tudjuk, hogy a Fradi után hol fog játszani. Kapkodni fognak érte a felőreik klubok. Az biztos, igen. Nézzük a közlekedés híreket, mit írnak hallgatóink. Vagy már elmondtam? Nem. Mondtam már az óra? Nem. Ugye még ebben az órában nem. Azzal kezdted, hogy friss és meleg közlekedés hírek következnek, amik azóta már tényleg hűlök, tényleg hűlök. Kéne egy kis omega 3-at szednem, meg nem tudom mi. Az jó rá? Csak trió. Valamit kéne szennem. Váci út Dózsa György kereszteződésében ma is rendőrök kiabálják a színeket. Zsolt küldte nekünk. 86-os gyorsforgalmi úton a felüljáróról a 88-as kilométernél szintén mérnek. Puszi Flóra. Trafi az M3-as 131-es kilométerénél Budapest felé Tücsi küldte nekünk. Aztán az 51-es úton pont a 19-es kilométernél van baleset. A 6-os főúton Adonynál, a Magtárnál mindkét irányban feltorlódtak a kamionok. Óvatosan menjen mindenki. 10-es út Pest felé és Hojmári körforgalomtól teljesen áll. LMB küldte nekünk, valamint trafiznak az M7-esen, az 54-es kilométernél, méghozzá Balaton felé. Ezt pedig Dani küldte nekünk. Köszönjük szépen. Egy kis segítség kéne, srácok. Na, Balázs. Mond. Most miért elegyél már, mennyi az annyi? Örülni fogsz te. Ja, nem úgy, azt majd később az a hajadért fogom behajtani. Következő a helyzet, hogy egy új fehér nemű látott napvilágot, és szeretném a véleményéteket kérni róla, szerintem föl tudjuk majd tenni a Facebookra is, mert eléggé jól néz ki az, aki hordja. Ez még nem a fehér nemű, ő még a hölgy maga. Mm-hmm. Félig. Ez a fehér nemű arra lett kifejlesztve, hogy csak a feneked legyen kint. De hogy mondom, hogy itt látunk. Tehát ez azért van kifejlesztve, hogy jó feneked legyen nőként. Ja. Érted? Tehát ez nem arra van, hogy leveszed a felső a szoknyát, vagy a nadrágot a pasid előtt, és erre rágerjed. Ezt azért fejlesztették ki, hogy jól nézen ki a feneked. Tehát ez tartja most, a fenekedet kicsit? Igen, most meséld el, hogy néz ki. Úgy néz ki, hogy olyan, mintha ki lenne vágva, tehát mint egy símaszkot húznánk valaki fejére, és kivágnánk a szeménél. Ugyanúgy néz ki, hogy a két farpofa szabadon van, fölötte ott van a fekete fehér nemű, és a comb középig ér. Hát ez tehát egy bringás nadrág. Ez egy bringás gatya tulajdonképpen tényleg, aminek a fenék része ki van vágva. Hát gyakorlatilag kibudjan belőle a két farpofa. De mitől Jenny lesz jobb fereked? Tehát optikailag az lesz, de mitől tartja a fenekedet? Hát az, hogy nyilván mindenütt nagyon szoros, csak a két szabad felülete. De mi történik akkor, hogyha eljutsz a randi utána, hogy levetköztesd a hölgyet, és ezt látod magad előtt? Ez nem néz ki jól. Ez nem néz ki túl jól. Igen. Nem néz ki túl jól. Olyan tényleg, mint a kír kiszakadt volna a bringásgatja. Ugye? Igen. Hátul, és akkor ez tartja a feneket, illetve nem tartja, hanem ott engedi kidudorodni, és akkor ettől lesz szép a lányok feneke. Szandi is ilyet hord, vagy nála ez alap? Mert nála ez alap. De szerintem, hogy ezt a lelkét mindenféleképpen megérne, hogy vele mit tudunk kezdeni még. Nem túl szexi egyébként. Igen. Na jó, köszönöm szépen, csak mondom, megkérdezlek, hogy haladjunk a világgal mi is. Mit csinálsz a női fejér nemű oldalakon? Hát egyébként? Figyelj, magamnak vásárolgatok. Végre felvállalod, és végre kinyílsz egy kicsit, végre megnyílsz nekünk, hogy most mi az igazság? De most más lennék a szemedbe, ha azt mondanám. Más, hát más lennél. De hogy az én szememben. Igen. Nem. Most... Nem. Ha most azt mondanám, hogy gyerekek, igen, szeretek női fejlődni. Meglepődnék. Ja, úgy. Nem, azon nem lepődnék meg. Azon valahogy nem lepődnék. Gönci Gabi nem írt még, hogy küldjük át a linket. De szemét vagy. Na. Egy komolyabb hírrel folytatjuk, aminek csak az eleje komoly. Aztán témát csinálunk majd belőle, mert
egy nagyon helyes idős házaspárról lehetett hallani, akiket, hát szegényeket félrevitt a GPS. És ez szerintem mindenki, aki autóval közlekedik, és valaki kezeli a GPS-t, egyfajta, hát hogy is mondjam, neuralgikus pont a vezetésben, hogy ki kezeli, mit üt be, minek hiszünk, a szemünknek, a térképnek, a GPS-nek, tudom fejből, ne üsd be, beütöm. Itt a történet egyébként komoly, mert hogy ők egy braziliai tengerpartra szerettek volna eljutni, és Rio de Janeiroban voltak, és beütötték, hogy lemennek a tengerpartra, de valahogy egészen fura módon bekeveredtek a favellákba. Ugye a favellák az a rész, ahol kb. 1 millió-1,5 millió elszegényedett brazil él, nincs semmi, csak kábítószerkereskedelem, fegyverek, prostituáltak, és hát oda külföldi be se teheti a lábát. Elkerített rész, a rendőrök se nagyon mennek be, csak ha valami nagyon nagy zűr van, és azt mondják, hogy ha turista vagy, akkor effektíve esélytelen vagy az életben maradása. És a durva az a történetben, hogy ugye a drogos utcai bandák által irányított környékre ők bekeveredtek, és hogy mennyire komoly a bűnözés, kérdés nélkül elkezdtek lőni az autóra. Tehát még csak meg se kapták a lehetőségét annak, hogy ők elmondják, hogy eltévedtek, turisták, ne bántsák őket, semmire nem adtak lehetőséget. És nyilatkozott utána a férfi, hogy ő kijutott. Nem is tudja egészen pontosan, hogy isteni szerencse egyébként, mert ő tényleg mindennapos a gyilkosság, és hát a feleségét lelőtték. A feleségét lelőtték, olyan helyes volt, amit mondott szegény, hogy jobb lett volna, ha őt is lelők, ami 40 éve hát, voltak igen, együtt, és óriási szerelemben éltek a feleségével. Hogy azért ez mekkora dráma önmagában, és hogy tényleg milyen keveset tud az ember erről a környékről, meg ahogy ott ők élnek, nem? Tehát hihetetlen. Nem is tudom, hogy tudtak bekeveredni, hát amikor mi Rióban voltunk, ez egy ilyen szöges dróttal elzárt terület, nem nagyon tudsz oda bemenni, rendőrök vannak, táblák vannak, mindenhol halálfejek áthúzva, veszélyzóna, nem menj be. Hagyják ott élni így? A belül lakók, azok így, ők így élnek? Ők így élnek, igen. Ők így élnek, és hát ide keveredett be valahogy egyébként ez az ártatlan házaspár, és kérdés nélkül elkezdtek lőni az autójukat. Az is lehet egyébként, hogy valakivel összekeverték őket, vagy ilyesmi, tehát hogy nem feltétlenül rablásról volt, lehet, hogy valamilyen leszámolásba keveredtek bele. Igen, ez itt tulajdonképpen Riónak a nyomor negyed része, és amikor mi kint voltunk Rióban, mondták, hogy elmehet a széléig, meg szerveznek olyan utakat, ami elvisz a széléig, de ha nem belső emberrel mész, akkor effektíven nincs esélyed arra, hogy ha te oda kalandvágyból bemész, akkor élve kikeremveredjél. Van erről egy jó film, nem láttátok? 2001-2002-ben az Isten városa az a címe, ami baromi hülyen mutatja be egyébként a Rio de Janeiro-i nyomor negyednek, a favelláknak az életét. Nagyon, nagyon jó film. Megrázó, de nagyon, nagyon szép film. És hát ők GPS-el próbáltak lejutni, ugye, és tragikus vége lett a történetnek. A pasi még azt is lenyilatkozta, hogy a vazéval próbált menni. Tehát, hogy ez volt a amit te is használsz, a program, amit egyébként te is használsz. Ha van valaki, aki hallgat bennünket, és járt már Rio de Janeiroban, vagy esetleg ott él, és ott lakik, az nyugodtan hívja már fel bennünket 555-55-00, csak mondja már el nekünk, hogy kell ezt tulajdonképpen elképzelni. Magát ezt a helyet. Mi történik, ha oda valaki, ne adj Isten, bekeveredik? Mondjuk ezen kívül, ugye hát hallottuk, hogy sajnos velük mi történt. Egyáltalán mi van, ha mondjuk te a spanyolul megszólalsz, vagy meg tudsz-e szólalni, kapsz-e lehetőséget, vagy turistának nézel ki, hát és azonnal előnek, itt ez történt. Igen, tehát ők nagyon szerencsétlen helyen mentek be, igen. Hogy ez egy domboldalom volt fönt, én arra emlékszem. Tehát a hegynek az aljában volt, láttad, ilyen kicsi, vékony, kis lemezekből összerakott házakat, amik fölfele tudnak terjeszkedni, mert egy adott fix területen vannak. Ez egy több kerületnyi. Brutális területen van, igen. Méret. És a rendőrrel mondjuk be tudsz menni? Tehát ha te ilyen nagyon kíváncsi... Nincs nagyon értelme. Nincs értelme, nem mennek be veled a rendőrök. Tehát nincsen igazából mit látni a nyomoron kívül. Aha. Tehát, hogy ahogy ezek az emberek ott élnek, ott nincsenek olyan helyek, amiket így szívesen megnéznél, vagy kíváncsi lennél rá, vagy ilyesmi. Ezek tehát az emberek, ezek a társadalom bent, perifériáján élnek. Ha bármi van bent, akkor a rendőrség sem megy be. De vannak olyan különleges egységek, akiket arra képeznek ki Brazíliában, hogy brutális kiképzéssel egyébként, hogy mit kell csinálni, hogyha a favellákon belül mondjuk valamilyen
fegyveres lövöldözés tör ki, bemennek és kérdezés nélkül bárkit agyonlőnek. Tényleg nagyon durva, ez a film, ez erről szól, ez egy nagyon van egy másik film, egy picit populárisabb, és abból két rész is készült, az Elite Squad. Az is egyébként egy kifejezetten kőkemény akciófilm, de nagyon sok valóság alappal. Elite Squad, ez egy brazil kétrészes film. És erről szól, hogy mi történik a favelákban? Ezekről az elitegységekről szól, amiknek az a feladatuk, hogy bemenjenek ide. Bemenjenek rendet tenni. Rendet tenni, igen. És aztán rögtön gyorsan ki is jönném, mert simán előfordult az, hogy saját maguk is akár elszigetelődnek a favela területén belül, és aztán nem jönnek ki már ők sem. Ez egy nagyon kemény sztori. Igen. Itt van velünk János, aki idegenvezető. Hello János, jó reggelt! Jó reggelt! Hello! Ciao, köszi, hogy csörögtél. Te Brazíliában vagy Rio de Janeiroba viszel ki utasokat? Igen, rendszeresen. Évente több alkalommal, de az utóbbi 10 évet, hogyha nézzük, akkor ez rendszerességgel mondható, hogy utazunk Brazíliába. Hát akkor te rutinosan mozogsz Rio de Janeiroban. Nyilván nagyon sokan nem voltak ott, és nyilván nagyon sokan nem tudják elképzelni, hogy néz ki pontosan ez a hely, mármint a favellák. Tehát ugye körbe van véve egy kerítéssel, nagyon nem érdemes oda bemenni. Egyfajta nyomor negyed ez, ugye? Így kell elképzelni. Igen, természetesen így van. Az 1800-as évektől indul a történet, amikor a rabszolgafelszabadítás elindult Brazíliában és egész Dél-Amerikában, és ugye a mindenkori kormányok érvényesek Brazíliára vagy Venezuelára úgy szintén nem figyeltek az ottani közösségekre, amelyek természetesen több mint 100-150 év alatt olyan mértékben felszaporodtak, hogy most például Rióban ez egy 1,2-1,3 milliós közösséget jelent. Igen, portugálul beszélnek, bocsánat, rosszul mondtam, a spanyolt mondtam, csak közben van egy történet, amikor olvastam, hogy bement két fiatal, és azért nem ölték meg őket, mert hogy az egyik fiú tudott spanyolul, és megszólalt, csak azt mondták, hogy valamennyire. Valószínűleg nem turista, és ez mentette meg az életét, ezzel kevertem. Igen, a nyelvismeret az nagyon fontos. Mi is hasonlót átéltünk, nem Rióban, hanem Caracasban. Veletek is történt hasonló? Igen, 4 évvel ezelőtt történt az eset, amikor a Molnár László barátomnak a világ körüli útjának részese voltam, és São Paulo-ból indultunk, Porto Velho, ami szintén Brazília egyik legveszélyesebb városa, ott is bekerültünk egy ilyen mafia közökbe 2-3 napon keresztül, onnét sikerült kitörnünk, és akkor utána eljutottunk az Amazonason föl végig, meg a szárazföldi utakon Caracasba, és Caracasban ért bennünk igen hasonló atrocitás, ami ténylegesen fegyveres konfliktus volt. Tehát annyi volt, hogy Caracasban igyekeztünk a szállásunkra, és hát én már előtte 2 alkalommal jártam ott, de hát az ember annyira nem ismeri a várost, hogy fejből ismerjen, tudja mindent. De a GPS-en mi annyira nem akartunk hagyatkozni, én hagyományosan inkább papírtérkép követő vagyok, de itt 2 olyan hasonló szituáció volt, mint itt ebben a gyilkosság esetben, hogy hasonló névre hallgatott 2 terület, és akkor megkérdeztem egy taxist, hogy segítsen már abban, hogy megyünk, hova kell mennünk. És akkor annyit mondott, hogy kövessük őt. Így történt, hogy a legrövidebb utat választotta ő is, hát rutinos taxis, igaz, hogy egy ilyen romtaxival közlekedett, a mi autónk pedig hát Budapest és a magyar rendszámmal Budapestről induló autó volt, tehát abszolút luxusnak számított egy ilyen nyomornegyedben, és egy kisebb forgalmi dugó miatt meg kellett állnunk, tehát nem tudtunk folyamatosan haladni, és akkor arra eszméltünk, hogy a Laci barátom szól, hogy zárjam az ajtókat, mert körbefogtak bennünket fegyveresek, és hát ugye elkezdtek fogadni, hogy honnét jöttünk, amerikai újságírók vagyunk, fényképet akarunk készíteni, és mit akarunk egyáltalában itt ebben a közegben, és hogyha, hát tényleg, hogyha nem tudok spanyolul, és nem tudjuk magunkat kimagyarázni, akkor ez sokkal súlyosabban is végzetett volna. De tulajdonképpen ezekben a nyomornegyedekben ott az élet az semmit nem ér. Tehát aki bekeveredik, bárkit lelőhetnek, nincs folytatása, nincs olyan nyomozás, nem? Tehát szinte saját törvényeik vannak tulajdonképpen. Hát nagyon sokan úgy születnek, és úgy hallom, hogy egyáltalában papírjaik nincsenek. Tehát nincsenek nyilvántartva. Hát igen, 1,5 millió ember él itt, azt olvas az emberében a riói nyomornegyedben, és ugye a favellákban, hát ott önálló törvényekkel egyáltalán rendelkeznek, drog, kábítószer, prostitúció, ugye hát ez jellemző. Hát ha visszatérjünk Rióra, tudni kell, hogy több mint 700 alvilági főnök irányítja az ottani favelláknak az életét. Tehát különböző területeken összességében 700 ilyen zóna van. Ők egymás között is állandóan háborúskodnak. Hát amit én ismerek a kinti utazásaim alkalmával, ott egyszerűen a drogról, a nőkről, a fegyverkereskedelemről, és hát emellett a mindennapi megélhetésről szól a 24 órájuk.
az hogy van az, hogy amikor például mi kint voltunk pont az argentin forgatás után 2009-ben, akkor nekünk felajánlották, hogy az idegenvezető egyébként be tud bennünket vinni egy ilyen favella néző túrára, hogy akkor ő ott lefizeti a helyi arcokat, és srácok, hozok öt turistát, hát ne lőjétek mágyon őket, kicsit bemegyünk, visszahoztok nektek, hagyjátok őket életben, mert ott nekünk ezt felajánlották, hát nem mentünk. Természetesen a világ összes alvilági közösségével ez így működik, hogyha így nézzük a japán jakuzától fogva a hongkongi mafián keresztül mindenhova be lehet menni, meg lehet őket látogatni, hát egyértelmű, hogy akiből élünk, azt nem bántjuk. Tehát, hogyha megfizeti valaki ott a megfelelő sápot arra vonatkozóan, akkor őneki van arra az időszakra egy védelmi pénz, megfizetett összege, és akkor ezáltal egy bizonyos ideig ott tud tartózkodni. Mondjuk ki az a VMA, bocsánat, aki olyan emberekben bízik, akiket életükben először látnak, vagy életében először lát, és tudja, hogy olyan helyre viszik, vagy vinnék be, ahol a bűnözés. Nem, mondom, nekünk felajánlottak, hogy favella túra, igen, meg tudod nézni a nyomornegyedet, beviszünk. És mondták a szállodai dolgozók, hogy nehogy bemenjünk. Tehát, hogy ez nem egy nem mindig a legdurvább helyek. Nem mindig a legdurvább helyek. Például, hogyha Riót nézzük, akkor ha fölmegyünk a Krisztus szoborhoz, a közvetlenül található mele, ugye a sikló, amivel fölmegyünk a szoborhoz, mellette közvetlenül található egy másodlagos esőerdei övezet, és annak a tövénél található egy ilyen nyomornegyed, oda is például részben be lehet menni, tehát az nem a legveszélyesebbek közé tartozik. Hát igen, meg hát az ember oké, hogy megvédik, meg valaki bemegy, de hát, hogy túlszulejtének kijön valaki a házból, akivel ez nincs lebeszélve, rád néz, látja, hogy turista vagy, lövöldözés kezdődik, hát ez nagyon igen, kell. Igen, hát ennek a kockázata természetesen megvan, tehát ezért én mindig egy ilyen óvatos duhaj vagyok, tehát ha valakinek ilyen egyedi kérése van és nagyon akarja, ám bár próbálja meg, de saját felelősségre, de én is úgy vagyok vele, hogy ha lehetséges, akkor inkább tartsuk magunkat. De hogy vihette őket oda a GPS-et? Hogy vannak ott utcák? Hát ki megy be az utcákat feltérképezni, vagy Szerintem úgy vihette be a GPS, hogyha nézzük Riót, és hátunk mögött van a Krisztus szobor, illetve a Cukorsüveghegy, megyünk ki a nyílt óceán felé, akkor a Niterói terület luxus negyede, az közvetlenül a tengerpart mentén található, ide egy nagyon hosszú hídon keresztül lehet bejutni, és balra fölötte fönt, 1-2 kilométerre húzódik a domtetőn, ahogy korábban is már a műsorban említettétek, hogy ugye fölfele terjeszkedtek mindig, ez a nyomor negyed, és valószínű a kettőnek a közelsége, vagy pedig a pontatlan cím beütés, vagy csak lehet, hogy egyszerűen ő a Niterói területet ütötte be, vagy a negyedet ütötte be, és ez vezethette őket félre. Szegények, hát ilyen szerencsétlenül járni, bemenni egy ilyen területre, nem egy nyaralás alkalmával. Meg lehet, hogy a rövid útra tervezett a GPS, és onnantól kezdve nem néz, hogy az igen, nem igen, mert hogy maximálisan éve, mert ha nézzük a hídon, amikor átmegyünk a hídon, akkor a közeledi szakasz az a nyomornegyedet jelöli számára, nem pedig a luxus negyedet, ami a tengerparton van. János, hát sok hasznos dolgot megtudunk. Köszönjük szépen, hogy jelentkeztél. Mikor mész legközelebb? Hát csoportunk 10 nap múlva indul, de nem én megyek velük, hanem egy kedves kolléganőm. Én valószínű, hogy majd legközelebb csak jövőre. És akkor most hova mész? Most Ázsiába, Vietnám és Myanmar. De jó hely! Hát az jól hangzik. Első alkalom lesz? Megnézem az ottani lehetőségeket. Nem, már voltam. Úgyhogy nem az első. De jó, így is kerünk. Hollókő és Szigetvár meg volt már? Igen, természetesen. És Csókakő? Sokat tudnék róla mesélni, Csókakőről is, igen. Nem csak humorizálunk. János, köszi, hogy csörögtél, érdekes dolgokat hallottunk. Köszönjük szépen. Köszönöm, szép napot. Köszönjük, hello. Tudjátok, mit nem értek, hogy a három legnagyobb pénztermelő dologgal foglalkoznak. Prostitúció, kábítószer és fegyverkereskedelem. Akkor miért élnek nyomorban? Hát azért, mert nyilván annak a 700 embernek a közvetlen kapcsolatában van a pénz központosítva, de mindenki, akik születik, a futárok, a szegény sorsúak. Tehát ők laknak itt a főnökség, meg fönn a víz. Az is lehet, a főnökség ott lakik, csak hát az ő kezükben központosul a pénz, hát nem osztják el, hát nyilván a többiek oda születnek, iskolázatlanok, nyomornegyedekben laknak. Hát mondom, ez a film is nagyon jó. Ez erről szól, hogy ezt érdemes megnézni. Na, csak egy kicsit vidámabbak legyünk azért, ezt a témát nem is azt mondom, hogy lezárjuk, de ettől egy kicsit elvonatkoztatunk, és továbbra is magával a GPS-szel foglalkozunk, csak már egy kicsit, hát hogy is mondjam, vidámabban. Jó, csak nehogy összemossa valaki. Így van, azért mondom ilyen hangsúlyosan, hogy ez...
ezt a hírt, ezt kibeszéltük. Viszont ahogy kezdtem a téma felvezetését, az nyilván nagyon sok háztartásban, ugye, hát hogy is mondjam, érzék egy pont, hogy kiül a volán mögött, ki kezeli a GPS-t, kinek van igaza, nekem vagy a GPS-nek, anya vagy apa nyomja a műszer térképről, telefonról, az én telefonomról, vagy a te androidodról, vagy a kocsi GPS-ével menjünk. Hova vitt már benneteket, milyen nagy veszekedések vannak, nagy eltévedések, kinek van igaza, és igaz-e az, hogy valódi konfliktus forrás például az, amikor elkezditek beütni a GPS-be a megadott koordinátákat, és brutális veszekedés van belőle. Mert ugye hát a Jánosunknál is tudjuk, hogy te fogod a kezedbe, sácok, Móni vezet, te vagy a mitfárer. Nem egyet fogok kezembe, csak jelzem egyébként. Jó, de te szélsőség vagy. Simán előfordulnak olyan szituációk, hogy az autonavigációja be van kapcsolva, a kezemben ott van egy telefon, azon megy Google-ról. Megvan egy GPS. Hogy a kezemben pedig van egy papírtérkép. Ne! Simán van. De biztos, hogy van. De mitől félsz, hogy az egyik rosszat mutat, és akkor ott a másik? Igen. Érted, ő nem fog bemenni a mindenféle olyan helyekre, ahol vaja lehet. Van ilyen. De egyébként olyan beszélgetés, hogy gyakran elhangzanak közöttünk, hogy miért nem kapcsolod be a GPS-t, kérdezi tőlem Móni. Bekapcsolom be a GPS-t. Aztán pedig megkérdezi tőlem, itt jobbra? Itt van. Mondom! Na, ott van a GPS! Miért kapcsoltam be? Azért kapcsoltam be, hogy lásd, hogy halld, hogy mit mond. Ilyen esemeseket akarok kapni. Miért nem kapcsoltad be? Miért azt nyomtad? Anyádékhoz nem erre kell menni. Téved a GPS. Te vagy a hülye. 20 éve rájárunk. Mégis eltévedsz. Na, ezt írjátok meg nekünk. Ami a Vadon családnál hétvégén történik. Egy térképpel, egy GPS-el, egy telefonnal és egy fejlámpával ül a Jani az anyósülésen a fején, és próbálja Monit navigálni. 100 méter múlva jobbra. 100 méter múlva jobbra tarts, mondja a GPS, közben ott van a tény, és túlmentünk. Ti nagyon durván nyomjátok. Nagyon durván nyomjátok. Szeretjük. Női hang vagy férfi? Női, hát én úgy tanulom férfi hangot. Na, várjuk az SMS-eket, jó? Főleg, ha az ágy alól szól. Azt mondjuk, én se szeretem. SMS számunk 06-645-00-00, jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. 3:49 van, pontosan szép reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk, és folytatjuk, ugye a GPS-ekről beszélgettünk, és arról, hogy milyen az, amikor az embert ez rossz helyre viszi. És kértük hallgatóinkat, hogy írjátok meg nekünk, hogy milyen veszekedések vannak az autóban, amikor is ugye anya erre menne, apa ezt csinálná, van, aki térképe, van, aki GPS-el, van, aki mindhárommal, egy térképpel, egy GPS-el, kicsit se kényszeresen, egy kihajtogatott A4-es térképpel, egy telefonnal és egy bekapcsolt GPS-el megy, mint Jánosék, mindez az anyósülésről vezérelve. De úgy is el szoktatok tévedni? Vagy így? Simán. De hogy tulajdonképpen a félelem tetszik ebben leginkább, tudod, ez az elmenjünk ából, hogy mi van, eltévedünk, semmi, majd megtaláljuk, de hogy kocsi GPS, kézi GPS, és még egy térkép is kihajtogatva, tehát annyira analóg, hogy így ember nem utazik. Ember nem utazik egyébként, nagyon tetszik. És a térkép az régi kihajtogatos Magyarország térkép, persze, ez a klasszik? Persze, de van olyan is, ami, hogy hívják, ami zsebbe hordható, tehát Jézusom, van, ami le van fűzve, egy kis spirál füzet jellegű, azokat is szeretem nagyon. Ott pici... nagyon megkeresett, hogy hanyas oldal, a kicsi, igen, a nagyítás, az kicsi, az bárhol elfé, igen, de van a nagy kihajtatós. Hogy hát ha elromlik az, ami a kocsiban van, mert még lemerülhet az, ami a kezedben van, de hát ha a kocsi GPS elromlik, vagy? Nekem, én valahol belül egy tájékozódási futó vagyok. Aki már A-ból B-be eljutni. Elképesztően, hát azt hiszem egészségügyi dobozból is kettő van, ebben egészen biztos vagyok. Tehát, hogy tehát ez biztos, ami biztos, ami biztos, nem? És fagyáló folyadék. Igen, van a bontot és a bontatlan. És 5 liter benya hátul a csomagtartóba, tehát minden. Fél tutira megyünk. Persze, nehogy aztán még Veszprém felé a 8-oson azért megcsúszhatok, és valahol brutálisan eltévedjetek valami hihetetlen célállomás előtt. Nekünk GPS-en Mohabá és Andra mellett fekete pákó hangja és választható, így ha felmerül a gyanú, hogy nem az ideális íve haladunk, áthangolunk. Ez garantáltan oldja a kialakult feszültséget, persze ez csak akkor aktiválható, ha gyerekek nincsenek a hátsó sorban. Hát ugye pákó GPS-ét együtt gyártottuk, pákóval igazából, nagyon sokan letöltöttétek, ugye, ezt még Tibi csinálta nekünk, igen. És hát baromi nagy siker volt. Nagyon nagy siker volt, csak az volt az egyetlen hátulütője, hogy így a pákó dumái mellett nem nagyon lehetett figyelni a vezetéset. Elterelte konkrétan a figyelmet a vezetésről, meg kellett szokni. Igen, van egy kis részlet, mit mond a pákó, ez egykoron letölthető volt a morningshow.hu-ról, ha akarjátok, ezt valahogy visszatesszük és le tudjátok ölteni. Rengetegen letöltötték pákót, mint GPS hang. Hasd bele a kófogalomba, ilyeneket mondott, majd hasd ki a második kijáraton, majd tél az autópályáról, ott a temetőnél.
Szóval ezzel várom. Szóval, ahol lehet gyorsan, mert nem azt mondtam, hogy arra menje, hát arra felé csak a Balkóban van, majd utána. Áll a Isten megjött, de bozasztom veszed, erre ünnepelni kell. Akala magó! És ezt rengetegen letöltötték. Van hivatalosített, fordulj bár, rengeteg mindent felmondott. És ez működik is? Tehát működik, ha letöltötted, akkor a morningshow.hu-ról ez működött. Igen. Kamion azon egyszer Olaszországban vitt be a GPS egy utcába daruval, fordítottak meg 3000 euromba fájt. Mikor unatkozom, bekapcsolom a telefont és a GPS-t, egyiket női hangra állítom, és az autópályákon megyek, a másikat férfi hangra, és autópályák ki, majd hallgatom, ahogy veszekednek egymással. A férfiak mindig azt mondják, hogy a nők nem tudnak tájékozódni, mégis ők használják a GPS-t. Ezt Szilvírtam. Én is imádom. Nálunk például a dolognak az iróniája az, hogyha Móni egyedül ül az autóban, akkor csont nélkül oda talál mindenhova. Ha én beülök mellé, abban a pillanatban indisponáltám. Elengedik a nőkor, mert akkor elkezd benne, tehát rád számít. Igen, te vagy a szorongó, aki beül, és erre egyszerűen annyira parázol, hogy egyszer ő is átveszi. És én meg olyan vagyok, mint az ötves bácsi. Van másik, érted? És húzom elő a térképeket, GPS-eket. Én olyan erre indultam GPS-re, ami kb. 15 percre volt tőlünk, össze-vissza vitt, majd kiírta, hogy célállomás 417 kilométer. Itt már elkezdtem gyanakodni. Újra kellett tervezni. Pákó navigációs hang, biztos eltévedés. Hová mész, mám, te köcsög? Jó, hát ilyen verzió is van. Veronika érte nekünk. A Nászúton Tenerifén benyomtuk a Google Maps-et, és bevitt minket a Banánosba. Ott tekerektünk az egysávos szűk utakon az ültetvények között. Csodás volt, de a házasságunk túlélte. Hál' Isten. Amikor a mi családunk utazik, a szülei mindig összevesznek. Anyukám, fékez, nem látod, lassabban piros van. Mikor már apa nem bírja, dühösen rámorog a GPS-re. Ki mondta, hogy tegezhetsz? Szóval rá a GPS-re. Ilyenkor már kaparom az ablaküveget. Dóri küldte nekünk. Négy csajsz ismerősöm elindult a horvát tengerpartra, a GPS-re valahogy Bulgáriát sikerült beütniük, így eljutottak egészen Bulgáriáig. És a szállás meg a másik. Kicsit hosszabb az út, de jó, igen. Családi nyaralás Olaszország kocsival, nagyfater ül mellettem, kezében a térkép, ez te vagy, Jani, igen. Kezében a térkép, és szúró szemmel ellenőrzi a GPS-t. Uh-huh. Ez te vagy 20 év múlva. Ránéz. Ő máshogy menne. Tehát vitatkozik vele. A végén már rászóltam, hogy fater inkább a tájat nézni. Nagyon helyes. Feleségémnek az autóba Navi telefon, plusz Nokia, plusz saját GPS. Lenyúlta még a térképemet is. Ennek ellenére mindig telefonon tőlem kér segítséget, hogy hova kell eljutni. Anti írta nekünk. Tegnap a kedvesem miután állította, hogy Érd az M7-es mellett van, a GPS meg az M6-os felé vitt, közölte, hogy úgy tűnik Érdet áttették az M6-os mellé. Ez jó. Egy nő van, akire mindig hallgatok, ő Andrea, a GPS. Így van, vagy Mohabá. Nekem Mohabá van. Te a férfi is vagy? Én nem szerettem Mohabát, amit használtam. Ezt a rendes GPS-t nem Mohabázom. Nem Mohabáztam soha? Nem bírtam. Egyébként legendás a német nyugdíjas házaspár sztoria is, akik jöttek Magyarországra. Ez egy darabig a sajtó szellőztette, és beítőlték, hogy ők a Balatonra szeretnének jönni. GPS-el is vezényelte őket. Nagyszerűen kiszálltak, mert ki volt írva, hogy Balaton, egy helységnév táblán. Ugyanis van egy Balaton nevű település, ugye Eger fölött egy kis település, ilyen, és ők esztétek be Balaton oda, és akkor kérdezték a helyieket, hogy azt a lék az merre van, hogy ott foglaltunk szállást. Mondták, hogy nagyon jó, hogy 300 kilométer vissza. Beül az autóba, és arra van, és nem értették, hiszen ők beírták, hogy Balcsi. Ez kemény. A héten kétszer is előfordult, hogy a nemzetközi repülőtért keresve a Dunakeszi kis repülőtére irányította a külföldi utasokat a GPS. Csak abban reménykedem, hogy nem késik le a repülőt. Na ezért nincs GPS sem. Ezt Judit küldte nekünk. Navin, csak férfi hang. Nehogy már egy nő mondja meg, hogy merre menjek. Kolléganőm benavigálta magát a fertőhansági mocsárba. Traktorral kellett érte menni. Hetekig röhögtünk a hátam mögött. Azért ahhoz nagyon elvetemültnek kell menni. Hiszek benne. Itt lesz. Biztos itt van a ház, amit... Meg az út. Igen. Trabant azt mondja, hogy nálunk az mindent vitt, amikor anyám az M3-ason elnéz balra, és a kérdésre, hogy hol járunk, csak annyit mond, Paksnál. Az volt a mátrai erőmű. Egyébként GPS ment előtte, és végig azt nézte. Azért az M3-ason. Paksnál kisfél. Dőj hátra. Jó úton vagyunk. Minden rendben. Majd 100 halomban. Most nem tudom. Ilyen Pécs. De a
De annyi ezzel már most itt nem jutunk el. Nem jutunk el Pécsre. Na hát köszönjük, köszönjük az SMS-eket, nagyon helyesek vagytok. Jött még egy csomó kérdés, hogy még egyszer a film címét mondjam, az Isten városa. Ezt kell keresnetek, töltsétek le, tényleg jó. Vagy nézzétek meg, nem tudom, milyen hivatalos. Van még egy videótéka? Van. Vannak még létező videótéka? Persze. Jaj. Hát most már DVD-t adnak, gondolom, hogy már rendes kaz, vagy van még? Nem, szerintem már nincsen, de DVD-téka még van. DVD-téka még van, igen. Egy utolsó SMS, nálunk a legnagyobb GPS mondja, itt fordulj jobbra, párom, majd én azt tudom. Mikor vitatkozol a GPS-szel. Na, mutatjuk a beugrót a hármas ugrásra. Jó? Ezt így gyorsan megállítjuk. Hogy ugye mivel lehet nevezni a játékra, és figyeljetek, mert egy kicsit nehezítettünk, úgyhogy fülelni kell, mert picit rövidebbek lettek a dalrészletek. Úgy ítéltük meg, hogy könnyű. Könnyű volt, úgyhogy egy pici nehezítés van a dologban. Ez a beugró a hármas ugráshoz. Na. Ennyi. Írjátok meg. 0-76-45-00-00. Melyik volt? Az öt darból az a kettő, amit felismertetek. Na figyeljetek. Ez jó! Ez kemény. Ezt szeretem. Ezt szeretem, a Viktor van, tegnap odajött hozzám, és azt mondta, mennyire legyek kemény. Mondom, ne nagyon. Ő az lett. Mondom, legyünk azért gyengédek annyira és finomak. Mennyire otthon soha. Na figyeljetek, mutatjuk még egyszer. Nekem pont a kell fülelni. Ugye az a kettő, mint az előbb. Én többet nem tudtam belőle felismerni. Melyik az a kettő? Ne. Jó volt, nem kisítettem belőle. Még egyszer? Na jó, még egyszer. Jó. Az utolsó megvan. Utolsó kettő megvan. A másik csak azért, mert látom leírva. Ja. Nem könnyű. Na, tehát a lecke fel van adva. Jó? Kettő darab dalrészletet, vagy előadót küldjetek el nekünk, és ne azt mondjuk azoknak, akik talán nem hallgattak bennünket az elmúlt két évben, hogy jelentkeznék hármasugrásra, nem ez a beugró, hanem két dalcím, vagy két előadó. Jó? És mivel péntek van, így egyrészt ez nagyon jó. Megtapsoljuk. Így van. Köszönjük szépen. És ebben nyeríthetsz is egyet. Témaváltás. Minden van itt, gyerekek. Minden van itt. Minden fogtuk hallani. Reméljük, ez nem történik meg. Péntek van, így a következő fél óra a tiétek, drága hallgatók. Már hétközben... Csináljuk, amit akartunk, mi elmenjük. Igen. Annyira népszerű lett ez a rovat, és annyira szeretitek, hogy ez már tulajdonképpen egy ilyen kis interaktív közönség találkozónak is betudható. Már hétköznap is e-mailekben jönnek a kérdések, SMS-ekben is, hogy tudom, hogy nem péntek van, de szeretném ezt vagy azt tőletek megkérdezni filmekről, könyvekről, közéletről, bármiről. Ugye a péntek utolsó fél óra az mindig a hallgatóké. Ha van kérdés, nem feltétlen kell, sőt örülünk annak, ha nem feltétlen csak velünk kapcsolatos kérdések jönnek. Gyerekneveléssel kapcsolatos kérdések, főzéssel kapcsolatos kérdések, közélettel, sporttal, ami benneteket érdekel, szeretnétek megkérdezni, vagy úgy gondoljátok, hogy mi tudjuk rá választ, fel lehet tenni, mert a péntek utolsó fél óra az mindig a tiétek. A bátor kérdéseké, és a nem mindig jövő, vagy gyáva választ. Így van. Úgyhogy jöhetnek a kérdések, jelentkezzetek játékra. Jó, SMS számunk 0670-645-0000, jövünk a hírek után. Hamarosan folytatódik. Amit mindig is tudni akartál, de soha nem merted megkérdezni. A nagy kérdés, amelyre egész életedben vártad a választ. Tedd fel ma, és megkapod. Balázs, Feri és Jani ma őszintén válaszol mindenre. Ma a hallgatói a főszerep a Morning Show-ban. Jaj, annyira boldog vagyok. 9 és 10 óra között jön az őszinteség órája. Kérdezz, felelünk. És most, hölgyeim és uraim, öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 9 óra után vagyunk, 10 perccel, szép reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Itt vagyunk a Klasszon, nagy a dugó Budapesten és mindenhol máshol. Rengeteg trafi, rengeteg baleset. Hát igen, esik az eső, ez kicsit rányomja a bélyegét az ember hangulatára, de kitartás, mert vasárnap 12 fok lesz, és szakadó eső. Így van, és május van meg, megint jó idő. Így van, gyerekek, hamar elmegy, 8-10 hónap, és újra süt a nap, tessék erre gondolni. Nem hangzik ez annyira rosszul, jövő májusban már újra meleg lesz.
Igen, hát szerencsétlen helyre sodródtunk ebből a szempontból, hogy viszonylagos jó idő, amikor nem kánikula, vagy nem nagyon hideg, az egy-egy hónap. Igen, május. Mm-hmm. Május és szeptember körülbelül, nem? Ez a nagyon klassz, jó leső, 25 fok, amikor nem rohadsz meg a melegtől, de nem is fagysz meg. Abból viszonylag kevés lenne. Lenne egy 4-5 hónapunk ebből a jó leső 25-28 fokból, azok a legszerencsésebb országokkal. Ahol ilyen jó idő van, ilyen, nem? 3 hónap elmenne ilyen 20 fokkal, igen. És 2-15-tel, és a maradék 2 még. Mondjuk lenne 100 km tengerpartunk is, jó? Oh. Nem rossz. Ugye? Igen. Jó, és most gondoljatok bele, hogy milyen rossz Grönlandon. Így van. Vagy a Feröer-szigeteken. Így van. Esik. Hát. Feröerinek lenni. Ugye, tegnap nem volt jó. Mert hogy szól a mondókánk? Félig ember, félig gép, Böde Dani, példakép. Ávetyár, így van. Amin merít. Gyerekek, ha nincs... És most szedjétek szét őket! Mert hogy ez lesz egyébként valószínűleg a... Hát, szerintem ebből a szempontból mondjuk Benny érintve van. Valószínűleg ez lesz a következő edzésen. Bemondja majd edzőbe a hogy hívják ott a dumát, félig ember, félig gép, Böde Dani példakép. És most szedjétek szét őket! Figyelj, 2 hete beszéltem erről a fociról. Tudod, hol tartok? Na. Tudod, hol tartok a foci edzésben? Hogy átszellemültem? 2 hete itt magamba omolva mondtam, hogy futballozni jár a gyerek, ezt választottam. Ne, konkrétan ott tartok, hogy a múlt hétvégén ugye bozsis napok voltak, ültünk a kocsiban a gyerekkel, 10 perc, mi leértünk a focipályáig, és a következő beszélgetést hallhatta, aki bent ült a kocsiba. Ha rövid sarokra támadnak, zárt a szöget. Jó, hárman lesztek. Emberfogást fogunk játszani. Ha félpályák, ha kiszaladsz, tudod, nem fogjuk megkézzel. Rövid sarokról támadnak, zárod a szöget. Nem hagyod ott a labdát, fut, rohadsz. A gyerek így ült a hátsülésen. Így ült a hátsülésen, mire leértünk a focipályára, konkrét stratégiával álltunk föl. Nem hátra össze, és azt mondod, hogy... ellen. Ja, Noel, te vagy? Kérdezz, hogy apuci, ezt mit jelent, hogy zárjuk a szöget? Hogy, ahogy, de tudod, hát nem kis pályán játszottam, de hát megpróbáltam neki elmagyarázni, hogy zárjuk a szöget. Emberfogást játszunk. 3-3 ellen. Tapadj rá. Nézd ki magadnak egy játékost. Állj rá. Tapadj rá. Nem érted, mit jelent, hogy zárni a szöget. Akkor kapus lesz. Úgyhogy az volt, hogy 3-3 játszottak, 6 darab nagyon helyes 5 éves rohangált össze-vissza a pályán, és ott jöttem rá, hogy zárd a szöget! Ott jöttem rá, hogy kicsit talán ezt lehet, hogy túlvezéreltem magamban a kocsiban. De amikor átszellemül szülőként, és már nem azt nézed, hogy mit csinálsz, hanem azt, hogy kifutott a gyerek a pályára, nyerni kell. Zárni kell a szöget, emberfogást kell játszani. A gyerek így ült hátul, ez megbolondult. Ez nem normális. Milyen emberfogás? Azt sem tudom, kivel játszunk. Nem baj, szúrj ki magadnak egyet. Csak 5 fogd. Tapadj rá, szoros emberfogás. Nem. Szerintem ott fog kicsúcsosodni a dolog, és szerintem be is fog következni a lövőt, amikor dulakodni kezdesz a sporival. Igen. És vagy, tettek a pályát. Egy másik szülővel, aki az ellenkező csapatban, és azt látják, hogy 2 őrült birkózik a focipálya mellett, tudod. Nem volt gól, les volt. De kis pályán nincs les. Nyújtott lábbal talpalt a könyködbe. Arról van szó, hogy tényleg, tehát meccsre megy a gyereked, átszellemülsz. Más lesz. Más lesz, és átszellemülsz, izgulsz, ott ülsz, és fel kell készítened. És az a 8 perc felkészítés. Kocsiban, meghozta a gyümölcsét. Nem zárta a szöget, egyáltalán nem állt kapuba. Néha egy kis hüvet szedett, még legugolt, mert azért nem tud hosszú ideig még koncentrálni, nem nagyon van. Emberfogás egyáltalán nem de volt. De nyertetek? Van, amit nyertünk, van, ahol nagyon kikaptunk. De kés stratégiával szaladtunk ki a pályára. Én is kiszaladtam, te kapuka üljön. Nagyon, igen, hanem a szaladjon vissza. Jó, fölvettem egy stoplis. Legyen kedves. Kis nadrág, póló, kiszaladtam. Apuka, nagyon jó, legyen szép, foglaljon helyet, nem futunk be a pályára. Há, jó, ezek nagy pillanatok. Nagy pillanatok. Na, gyorsan nézzük a közlekedési híreket, azt mondja, hogy Bakcsomóponnál van egy fiú, aki bohócnak öltözve színes labdákkal zsonglőrködik, mosoly csalt mindenki arcára ezen a szürke reggelen. Ha van lehetőség, légy szíves, mondjátok be a rádióba. Hálásan köszönöm, Zsuzsi. Igen, láttuk őt, tényleg. Ő aprót szed, csak nem egyszerűen csak kér, hanem csinál cserébe valamit. Egyébként tök jó. Trafi az M5-ösön kifelé, Pestimrei Nagybani piac kihajtójánál, ez Tróger küldte. Úgy szeretem, ha valaki így hívja magát. Tróger küldte nekünk. Lassú haladás a budai és a pesti alsó rakparton, mint minden reggel, de kitartok. Üzeni nekünk Gábor. Váci út Dózsa-György kereszteződésében ma is rendőrök kiabálják a színeket. Zsolti küldte nekünk, trafi van az M3-as 131-es kilométerénél, valamint az M7-es 67-es kilométerénél, és Balaton felé vigyázzon mindenki, mert az 54-esen is trafiznak. Az 54-esen is trafiznak. Na, azért jönnek a megfejtések. Hát figyelj, ezek 2-t ki lehetett belőle szűrni, a magyarokat legalább, már ugye a zenei kis montázsra gondolsz, vagy mire?
Igen, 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 hogy jó, azért nehezítettünk, de jönnek a megfejtések, igen. Na, nézzük akkor a kérdéseket, mert hogy az utolsó negyed óra 20 perc pénteken mindig a hallgatóké. És, már ennek is van már, tényleg már ilyenünk van. Azt a betyárját. Na figyeljetek, hallgassátok. Monitor, gépek, gombok, a betyárját. Kérdezz, felelünk. Ez az őszinteség órája. Mi készül neked? Hallod? Hallod, ez nagyon durva. Hát ennek valami 5.1-es hangzik kellene. Feri, hozzád jött az első kérdés. Már tényleg nem cikizel? Ebben valami csavar le? Túlságosan nyugodt vagy? Itt valami nem stimmel. Váltottál szivarra? Áruld el, mit csinálsz? Gábor kérdezi. Semmit, Gábor. Agyban dől el minden. Ezt elmondtam nektek az elején. Letettem, 2,5 hete vagyok tiszta, minden percem a dohányzás körül kering, tehát nagyon szeretnék, minden pillanatomban benne van, tartom magam, ennyi. Légy szíval, még egyszer a szignált, mert Ferinek elkerült a figyelmet. Hogy az őszinteség. Kérdezz, felelünk. Ez az őszinteség órája. Még egyszer a kérdés, mit csinálsz, Feri? Dohányzom kint a WC-ben, mehetünk tovább. Van olyan, hogy álmodsz cikiben? Nem. Én egyébként sem vagyok álmodós, illetve nem emlékszem az álmaimra, erről egyszer beszélgettünk már, és soha én nem, szinte egy vagy két olyan reggelem van, amikor így, de egész életemben, amikor visszatok emlékezni az álmaimra, pedig azt mondják, hogy mindenki álmodik, csak nem emlékszel rá. Tehát cigivel nem álmodom, de ha látok valakit, akkor eszembe jut, hogy én is dohányos vagyok, illetve hát most voltam, de azt mondják, hogy ez soha nem múlik el. Viszont abban a pillanatban meg tudom állítani az ingert, hogy nekem is rá kelljen gyújtanom. De minden pillanatomban benne van, ha látom, hogy Janit kávét inni, akkor eszembe jut, hogy én ne nézz bele a kávétba, akkor, hogy én is szeretek kávézni, és milyen jó volt még 2,5 hete rágyújtani. Mi ez a budira otthon, az simán megy? Persze. Igen? Igen. Nem szorul be a kakira. Nem az inger, ugye sokan mondják, hogy kávé, cigi, tudod. Ja, tehát, nem. Hogy, nem, simán? Nem. Nem üvöltesz főrege, mint Csubakka? Nem, hogy jaj, gyere ki! Igen. Nem is az, hogy gyere ki, hanem, hogy azért most basszus, alszanak, nyugi van, eddig álltam az erkén, egy jó cigi. Egy jó cigivel, de nem volt jó a cigi. Tehát sokkal, sokkal jobb dolgok vannak cigi nélkül. Azt kell eldöntened, még egyszer elmondom fejben, hogy nem a cigizés volt jó, hanem cigi nélkül lesz jó az életed. Ez van az Ellenker könyvben is, igen. Én a negyedét olvastam még csak el, nem mondom, nem aztán összetéptel, annyira ideges voltam. Annyira mérges voltam, nem, akkor még dohányoztam, amikor olvastam, gyorsan rágyújtottam egy fél doboz cigire, de hogy a cserét kell tudatosítanod magadban, hogy egy rossz dolgot, a rossz életedet fogod letenni, és kapsz érte egy jót, ennyi. Tehát nem a cigit kell sajnálni, hanem örülni kell a cigi nélküli életnek. És örülsz? Nagyon. Nagyon, mert ezzel együtt is tök büszke vagyok magamra, meg arra, hogy itt fogsz állni kopírni. A rohadt életben, gyerekek, a rohadt életben, hogy mindenki megint sapkát vesz. Nem volt elég, hogy gyerekkoromban éveken keresztül sapkát kaptam karácsonyra. Megint ezért, hogy állok a falon december 24-én, és azt mondom, hogy sapka. Nem, tőlem fogsz kapni egy olyan képet egyébként. Keresztlányok sapka. A telefonodra fogsz kapni egy képet, hogy... Ha azt viszont megcsinálod, aljas vagy. Ha december 24-én rámérsz gyújtani, és visszaszoksz, bele kellett volna tenni egy ilyen moratóriumot a szerződésünkbe, hogy egy évig, ha megszeged, akkor viszont valamit csinálsz. Ezt elszúrtunk. Három hónapot kértél, azt mondtad, hogy ha december, az utolsó adásnapig... Érzetesebb vagy te, nem vagy te ennyire puhány. Visszaszokjál egy december arra. Hát nem, az igazi popsi fejség lenne, szerintem. Popsi fejség lenne. Egyébként ezt szerintem ér nagyon rögni. Aztán, hogy ez bevállalós. Tudod mit, Bali? Nem akartam leszokni. Nem akarom leszokni. Ugyanúgy dohányzott. Te viszont kopasz leszel fél évig. Megszívtani. Hogy kell fiút csinálni? Kérdezi egy hallgató, nem sokára kezdünk neki a második gyereknek, és a lány után fiút szeretnénk. Erik kérdezi. Na, hát te vagy a profi, mert nekem egy lány, egy fiú. Ugye Janinál egy lány. Éjfélkor szedjetek pókhálót, egy kis vércsevérrel ízesítsétek csalállevél. Lelőtte most meg jó lungos vízben a szerszám, hogy két fürtojás, némi nemes penész. Na jó. De, igen, tényleg, próbálj meg ne ennyire infantilisek lenni. Egyszer azt olvastam, hogy a pete éréshez képest kell kiszámolni a dolgot, mert hogyha az ovulációhoz képest, te a férfi hímivarsejtek és a női hímivarsejtek, vagyis a ezek találkozása gyorsabban menne a fiú vagy a lány, hosszabb idő, amíg eljut a fiú, rövidebb idő, amíg eljut a lány, lehet, hogy egyébként pont fordítva mondom, de minden esetre elvileg tényleg
kiszámítható a dolog, hogy mikor ér oda, és hogy ez hogy működik. Aha. Egy hosszú elméletet olvastam erről. Mi ezt szerint? Elvileg működik a dolog. Igen. Elvileg működik. Azt szerint csináltátok? Így van. Aha, így van. Az jó, mert igen. Én emlékszem én is a pillanatra, nekünk valami név. Te is ott voltál. Igen. Nem az a saját pillanatra. Szurkoltam, Bali, menni fog. Három, de van valami naptár. Van valami. Milyen naptár az Anna? Nem Gergely naptár, hanem valamilyen naptár van, ami igen. Alapján. Na. Ki tudott számolni? És ezt töltsétek le, én erre már nem emlékszem, hát régen volt a dolog. De hogy tényleg meg tudod nézni, hogy akkor melyik az, ami gyorsabban, lassabban, a petér, és akkor elvileg, hát becsúszhat némi hiba, de nem ördögtől való az, hogy tudsz számolgatni, és ahhoz a petéréshez képest aha. Kell visszaszámolni valahogy a napokat, órákat, mondod, nem, és akkor megvan, hogy mikor nem. Kell fiút csinálni, mikor lesz elvileg lány. Tehát tényleg létezik a dolog. És akkor van olyan hónap, amikor nem lehet igen. Kamatyolni, mert akkor lány lesz belőle, ha te fiút akarsz, és te meg ott állsz, hogy oké. De meg nagyon-nagyon fontos a pszichés része, tényleg, hogy nagyon akarjad azt egyébként. Tehát, hogyha például közben folyamatosan azt hallgatod, hogy Lajos, akkor Lajos lesz. Én rájöttem, hogy általában, hogy fiút akarsz, lányt kapsz, aki nálunk lányt akart, fiút kapott, tehát nyilván azért akarsz valamiért, mert vagy van egy tesója, és szeretnél ellenkező neműt, vagy ha első gyerek, akkor azt gondolod, hogy vele valahogy jobban megérteni aha. Magad, vagy te szeretnél vele inkább focizni, vagy fiús gyereket akarsz vadászni vele, birkozni, nem tudom. De nyilván akkor valószínűleg azért kapsz lányt közben, mert abban van a nagyobb tanítás. Akkor hogy... ti két lányt akartatok? Én már hát nem emlékszem már, aha. hogy volt. Volt róla szó, hogy a Benny mellé jó lenne egy kislány. Látod, milyen jól működik a naptár. Látod, milyen kiválóan hajtottuk végre ezt a feladatot, és milyen kiválóan hiszünk ebben a naptárban. Szóval... Valahogy tényleg működik, de nyilván hát ez egy nehéz kérdés, hogy ezt lehet-e befolyásolni, vagy az jön, akinek jönnie kell, nem tudom. Miért nem engedett Bali a rock rovatot? Korán sokkal jobban indul a reggel, mint Avancsival, és a rock, higgyetek el, nem elkapcsolási faktor. Ez egy érdekes dolog, hát igen, hát tulajdonképpen nem engedem. Arról van szó, hogy itt vannak zenék, hát ezeket kell játszani. Ugye azt szoktuk mondani, hogy ez nem arról szól, hogy mi behozogatunk zenéket, ez mégsem napközi. Nyilván, amikor nem voltam, akkor János tette el egy reménytelen kísérletet, aztán de néhány hát értekezleten ültem én szerdánként, és bólogattam János helyett. Úgyhogy hát ezek elmaradnak. Hát azt játsszuk, ami a rádió. Hát profija szép lenne, hogy mindenki saját zenéjét tolnánél. Azért ezért profiban működő dolog. Igen, de azért az a néhány reménytelen kísérlet, az 3 év volt. Tehát, hogy ezt ne felejtsük el, hogy 3 éven igen, keresztül minden reggel volt egy rock vagy metal nóta. 3 évig ültem szerdánként az értekezleten, 3 év után mondtam, hogy na jó, ennyit nem ér meg nekem egy rockról. Van még ott a lemezet? Van még valami? Jaj, amit nem hoztál be. Igen, de elég volt. És de volt ilyen. Szeretném megkérdezni, hogy a színházban menet illik-e jól szépen felöltözni? Soha nem voltam. Egyszer akartam. Nem engedtek be mackó alsóban. Hát az... Köszi, Gyuri. Igen. Ma már nincs meg ugyane ez a nagyon nagy elvárás. Tehát farmerbe is el lehet menni. Illik szerintem megtisztelni. Igen. Egy kicsi, nem kell csokornyakkendő, meg frak, meg mit tudom én, micsoda, de szerintem így. Szerintem az egyfajta tisztelet, nem? Az előadás felé, a színészek felé, tehát amikor elmegy valaki a szabót felé, ha van, igen. Tehát elmész egy tornacipőben farmeron, el lehet, egyébként be tudsz menni, csak valahogy az úgy megadja a módját az estének, hogy kicsit arra úgy felöltöz, mint a karácsony, sima átlagos december 24-én nap lenne, nem? De ha feldíszíted a lakást, ha felöltözöl, ha úgy arra rákészülsz, akkor attól úgy szentestébb a szentest. Ugyanez a színház. Bemész farmerba, ugyanolyan, mint többi este, de arra kicsit kiöltözöl, mást veszel fel, akkor az valahogy egy ilyen más kémiájú este lesz. Nem? Nem tudom. Ilyen apróság. Nem? Kis pronyó. Mit mondasz? Két dolog miatt. Színházban nem volt mégis nincs, mit fölvennie. Nagyon mondjuk, hogy öltönyed nagyon nincs tényleg. Ez igaz. Utájára a Vitéz László voltunk a bárszínházban. Mikor beszéltek Dárdai Palival, mi újság vele? Mi a véleménye a jelen helyzetről? Uh-huh. Békás Pisti kérdezte, hogy Szabi vagyok, mit csinálják ma? Hát a kérdés kétharmadára akkor tudunk majd válaszolni, ha beszélünk Dárdai Palival. Igen, folyamatosan dolgozunk azon, hogy vele beszéljünk. Tulajdonképpen nehéz vele, vagy nehezebb vele beszélni, mint a pápával, és sokszor mondtuk, amíg ugye szövetségi kapitány volt az MLS-en keresztül, egyeztettünk, most, hogy nem szövetségi kapitány, talán könnyebb őt elérni. Sokszor van napi renden, hogy beszéljünk vele. Ugye most nyilatkozott pont, hogy szívesen jönne, és szívesen lenne újra szövetségi kapitány. Hát a Hertánál csodát tett, ezt te jobban tudod. Így van, nem? Hát most azt hiszem, hogy 4. helyen van talán a Herta is, és ez egy óriási teljesítmény egy olyan csapattal. Tehát gyakorlatilag reaktivált 30 fölötti csatárokat, akikről már az előző csapatokban lemondtak, nagyon-nagyon komoly munkát végez, hihetetlenül elégedettek vele.
Most nem is tudom, hogy UEFA kup, van egyetlen még az, nem, Európa kupának hívják. Európa kupa indulást érő helyen vannak, vagy pedig bajnokok ligája érő, indulást érő helyen, de nagyon-nagyon magasan. Nagyon. Abszolút, úgyhogy drukkolunk, hogy összejönni. Férjének ismét fia születik decemberben. Bali, a kiskopasz. Igen. Tegnap rettenetesen berúgtam, hol vagyok, kérdezi. Kérdezi egy hallgató. Hát abban egy effektív azért nehéz. Keres tereptárgyakat és írd meg. Igen, ha megírod, akkor mondjuk, igen. Hogy szólt a bödés mondóka, nagyon tetszett, csak fél álomban voltam. Feri? Félig ember, félig gép, Böde Dani példakép. És hát? Igen. Srácok, az lenne a kérdésem, segítsetek egy picit, hogy jutok el oda, hogy folytassam tanulmányaimat, rádiós műsorvezető legyek. Ez az álmom, nagyon örülnék, ha segítenétek és válaszolnátok. Levi írta nekünk. Hát talán az egyik legnehezebb kérdés, amivel mindig találkozunk, nem? Hogy a fenébe lesz az ember rádiós műsorvezető? Ma már szinte lehetetlen a dolog. Mert a rádióban pont nem működik a gyakornoki, szerintem egyik rádióban sincs ez a gyakornoki módszer, ami a televízióban még van, és akkor onnan egy nagyon minimális esélyed van. Én mindig azt szoktam mondani, hogy vidéki kis rádióban kell elkezdeni. Hát ha. Most itt állsz és várod a programigazgatót, és odaadsz neki egy kazettát, vagy hogy hívják ezt, CD-t, vagy mit? Mondjuk szerintem mind a mai napig kap a titusz. Ha biztos, ilyeneket. Hogy kap, és... Igen, kinyitnánk egy fiókot. És meg is hallgatjuk őket sokszor. Igen, ez egy baromi nehéz kérdés, hogy lesz az ember egy oldag. Szerencsés kell hozzá, jókor kell, jó helyen lenni. Nyilván tehetség, elhivatottság, hangorgánum. Ez mondjuk nekem pont mind nincs. De... De az mégis. Nálam szinte csak jobb orgánum. Nem tanulható a dolog. Én azt gondolom, hogy vágni megtanulhatsz. Tehát azt meg tudják tanítani neked. Azt, amit egyébként hát csak, hogy mit akarsz. Nem egy format rádióban akarsz műsort vezetni, reggeli műsort akarsz csinálni, teljesen más személyiség kell hozzá, mint mondjuk egy esti műsorhoz, egy beszélgetős műsorhoz. Tehát nyilván az embernek azt kell eldönteni, hogy mit akar. A helyi rádió az egy jó ötlet lehet, hogy az ember oda bemegy. De ez a küldözgetem az önéletrajzomat, ez szerintem egy a millióhoz az esélye, hogy visszahívjanak. Egyrészt azért nem, mert baromi túltelített a dolog, és mindenhol ezrek állnak sorba. Kettő, hogy ezek a levelek még csak nem is tudom, hogy igazából tényleg valóban elérik a céljukat, és eljutnak az illetékesekhez, és hát nincs ennyi hely, amennyi embert fel lehetne venni. Hát tőlünk is mindig kérdezik, hogy gyakornoknak csak egy napra, csak egy hétre, de hát ez baromi nehéz a televízióba, rádióba bekerülni. És egy sokkal szűkebb piac, mint amennyi embert ez valójában fel tudna venni. Több ezer gyerek jön ki most főiskolai végzettséggel, vagy egyetemi végzettséggel, erre kapott végzettséggel, hogy ő rádiós, tévés, műsorvezető, szerkesztő, akárkicsoda. Na igen. Több ezre jönnek ki. Igen, nehéz. Ugyanakkor azt gondolom, hogy például a budapesti rádiókban egy új arc, egy új típusú műsor, egy új hang, azt szerintem baromi jót tenne. Nem tehát, kockáztat hogy... senki. Igen, de ez egy kicsit talán baj is. Ez baj, de nem kockáztat egyetlen. Hogy először valamikor 10-kor, aztán este 8-kor, hogy egy új szemléletű műsor, egy olyan, aki valami vérfrissítést hoz ebbe a dologba, szerintem baromi jót tenne, nem? Aztán úgy hallgatod, hogy na ez valami új, igen. Ezt nem hallottam, ez tetszik, ez még egyik csatornán sem volt, ez a fiú ügyes, jobb műsorokat csinál, és nem ez a klasszikus kérdezek, válaszok, beszélgetek, ami mondjuk egy nagy országos rádiónak a profilja nyilván. Tehát kevésbé lehet kísérletezni, de kisebb rádióknál én nagyon szívesen hallgatnék olyan műsorokat, ami kicsit a régi rádiós időket idézi, amikor még egy sokkal bátrabb rádiózás volt. Amerikában vagy Angliában csináltak egy rádiós vetélkedő műsort ebből, de irgalmatlan profi megcsinálták, kerestek egy új hangot a rádiónak, és kihirdettek egy ugyanolyan játékot, mint mit tudom én, a Való Világ, vagy az akármelyik, csak kellett azért letenni valamit az asztalra, a műsorvezető kerestetik címen, és marha jó megcsinálták, nagyon jó demók érkeztek be, abból kiválasztottak 10 embert, aki megmutathatta egy-egy órában, de mit tenni, ez ilyen délután vagy valamikor, hogy ő mit képzel el, és a hallgatók tudtak szavazni, és állítólag egy olyan csávó nyerte meg, aki ilyen irgalmatlan profi rádiós lett az elmúlt X évben. De hogy tehát egy jó műsort is csináltak bele, ráadásul, és jött új hang. Végre. Most belegondolsz, ha például a mi állományunkban, most nem akarok magunkat. Hármunkra? Nem hármunkra, ja, hanem az egész, valakit? Nem, az egész rádióra. Hogy már a Danubiusos időkben a Piros, a Csabi, a Garami, mindenki tök jó, tehát nem hiányzik, hogy most bárkit is kirúgjanak tőlünk, mert jön egy új. Na finoman kirúgattad most. Ezt imádom, mert például ott van a Csabi, nem, vagy a Piros. Hát, hogy ott vagyunk, érted, 10-15 éve. Ez már sorrend volt, hogyha
Ha véletlenül nem, akkor mondom, és nem, akkor mondom magam előre, Feri. De hát ugyanakkor nyilván a rádió az emberek részletet kicsit azért hallgatod, mert szereted azt a hangot, megszoktad, örülsz, hogy azt hallod reggel, olyan, mint a reggeli kávé, vagy a reggeli cigi, vagy a reggeli, hogy bekapcsolod, és azokat a fix támpontokat akarod mondjuk délelőtt, vagy délután hallgatni. Fú, gyerekek, hát rengeteg kérdés van. Segítsetek nekem, ha mondjuk 5 könyvet el kellene olvasnom, akkor az mi lenne, ti mit olvastok, kérdezi valaki. Hát ez a legnehezebb. Ez a legnehezebb, hogy mi alapján döntöd el. A könyv szerintem egy olyan dolog, ami abszolút hangulatkérdés. Na, hogy milyen... szerintem tudja. Nem arra gondolok. Milyen életszakaszban vagy, hány éves vagy, mi az, ami leköt, mi az, ami érdekelne. Hát ez függ attól, hogy 20 évesen akarsz amit elolvasni, 60 évesen akarsz amit elolvasni. Máshogy olvasol el egy könyvet mondjuk 20 évesen, mint 50 évesen. Én nem gondolnám, hogy valaki 20 évesen mondjuk szeret Römárkot olvasni, de mondjuk amikor már idősebb vagy, megérsz rá, akkor vagy mit tudom, én imádom, mert szerintem nagyon elvon, nagyon beteg már kezdve. 20 évesen nekem a kezembe adták a 100 év magányt, nem tudod elolvasni, mert nem is érted, fura, és nem tudod hova tenni. És az ember újra megfogja a mondjuk Márquez könyvét, és azt mondta, hogy zseniális, és imádod olvasni. De legyen, írja meg, hogy hány éves, aki kérdezte. Nem, úgy, tehát, hogy persze, erre nehéz válaszolni. Hát nincs azon a recsel, hogy olvasd Dostojevszkit, és akkor fú, de nagyon jól fogod magad érezni. Milyen hangulatban vagy? Mire vágysz, nem? Igen, nem a tudom. Felfedezés az, ami így hirtelen így beugrik, hogy én például szóval soha nem. Hát például. Úgy de jó volt aztán. És amikor a képek megvoltak, jöhetne a szöveg is. Azzal egyébként gyorsabban végeztem, mindig. Szóval én mindig jobban szerettem, nagyon sokat jártam könyvtárba, ilyen 10 évesen, és nagyon szerettem felfedezni a könyveket. Én nem kedveltem azt, meg örültem annak, amikor valaki így ajánlott, hogy ezt, mert hú, nekem mennyire bejött, és ezt mindenki, de ha csak egy könyvet olvasol, akkor ez legyen, és így rám tukmáltak, én ezt nem szerettem. Azt szerettem, amikor tényleg így elkezdtem böngészgetni, és akkor valamiért egy-egy cím, vagy egy-egy nyilván az ember bizonyos témakörök iránt fogékonyam, akkor elkezdtél így válogatni a könyvek közt, és akkor találtál egy-két ilyen gyöngyszemet. És nálam mondjuk tipikus volt az mindig, hogyha az egyik írónak mondjuk az egyik műve bejött, akkor utána elkezdtem zsinórban olvasni tőle az összes többit is, mert nyilván ugyanazt az élményt kerestem, mint az elsőnél. És ez jó dolog, de a felfedezés öröme az benne kell, hogy legyen. Igen, én például alig várom, hogy a Benny olvasson, mert például Monte Cristo biztos, hogy odaadom neki. Tehát, hogy az 8-10-12 évesen az, nekem egy akkora élmény volt a Dumának a Monte Cristoja, hogy azt egyszerűen nem bírod letenni. Hát de az egy amiktos régi darab, Sebestyén úr, aki jókaival dobálja izét a nem tudom. Olvashatóbb. Olvashatod, de Dumát sokkal inkább igaz. Kötelező olvasmányát enném, mint 100 jókai regényt. Erről sokat beszéltünk, mert nem biztos, hogy 12 éves elbírja olvasni Jókai egyébként 3 oldalas gyönyörűen leíró mondatait, míg ha odaadod neki, hogy olvassál, de nem, szerintem nem a lényeg nem az, hogy mit, hanem hogy szerettesd meg vele és olvass, nem? És az azt kell, hogy mondjuk olvassál a Monte Cristo-t, akkor lehet, hogy utána már a kezébe veszi a Jókai, de adsz neki egy Jókait először, mint kötelező olvasmány, nem biztos, hogy a gyereknek valójában megjön a kedve az olvasáshoz. Na most már mondom, mi olvasol Harry Pottert, kit érdekel, olvassal a 6 részt többet olvas, mint más gyerek, aki 10 kötelezőt csak félig olvasott el, mert unta. Megszeretteti vele, nem? Vagy Dumá, vagy Mark Twain. Tehát nagyon sok olyan van, amit én sokkal jobban olvastam. És nem szabad a régi könyvektől nem szabad félni. Tényleg. Tehát, hogy attól, hogy valami 100 évvel ezelőtt született, attól az még lehet igazán jó könyv. Tehát, hogy itt szoktunk mi is beszélgetni erről, régies nyelvezet. A régies nyelvezetnek megvan az előnye, vagy pozitívum még, hogy tényleg elvisz abba a korban, amiben játszódik az a könyv. Tehát egyszerűen helyes a stílusa meg, hogy az egész így hiteles. Hát attól működik az a könyv. Tehát Jókaitól ne várd el azt, hogy like, meg tag, meg izé. átírni valamit ilyenre. igen. Szóval, hogy erre nehéz válaszolni, igen. Jó, de kezd a tüskebárról. Nem tévedsz. Hát én azt mondanám. Tök jó, abszolút. Tüskebár téliberek annyira alapok, és én nem nagyon hallom most a gyerekektől, hogy elolvassák. Pedig ott is annyira bele tudja élni magát az ember. Annyira, hát egy 10 éves fiúnak a nyara, illetve kettőnek, Tutajosnak és Bütyöknek. Igen. És hát nyilván én Bütyökkel tudtam azonosulni. Ugye? Tutajos akkor, amikor beleraktak egy 39-es cipőbe. egyébként Bütyök volt. Fiúk, a kérdésemre légy szíves, végre válaszoljatok, ez a harmadik pénteken, hogy kérdezem, írja egy hallgató, de nem látom mellette a kérdést, csak azt, hogy az 54-es végül SMS számról jön, és próbálom megtalálni. Fú, nagyon sok. Folytatjuk, jó? Mindenféleképpen. Azt mondja, hogy még van egy-két kérdés. Nárdai Pali az volt.
azt mondja, ha életet úgy hozna, vagy az életetek úgy hozná, hogy családosak nem lennétek, és beszélnétek valamilyen nyelvet, gondolkodnátok, hogy külföldön folytatjátok az életet, merre indulnátok el, köszi a segítséget. Hát erről talán, Jani, te gondolkodsz a legtöbbet, nem? Hogy valamerre elmenni, külföldre, itt hagyni mindent és elindulni. Én simán el tudom képzelni az életemet úgy, akár úgy is, hogy az egész családdal mondjuk felpakolunk és elmegyünk. Komárnóba. Nagyon gondolkodom Szabadkán. Külföldre költözünk. Hova? Komárnóba. Nem megyünk messzire. Nagyvárad. Megyek. Tehát, hogy én úgy vagyok vele, hogy szerintem teljesen mindegy, hogy hol él az ember. A szívében kell magyarnak lennie. Én mindig is nagyon-nagyon büszke voltam a kultúránkra, az országunkra, meg arra a történelemre, amilyen Magyarország rendelkezik, de ettől függetlenül szerintem nem kell az embernek helyezkötöttnek lennie. Én el tudom képzelni az életemet mondjuk Ausztriában is, Norvégiában is. Kevés való. Legyen sok erdő, meg legyenek várak, és ne legyen ember. Nagyjából ennyi. Ízére van vágva, rendre van vágva, azt igen. Kérés, akkor kerülj el, mizantróp vagyok, ne zavarj. Ha állat vagy, bejöhetsz, ha ember vagy, menj tovább. Ugye, megetetlek, megitatlak, őzike vagy, meggyógyítalak, ha ember vagy, hagyd békén, sok erdő, nagyvárak. Így van, nem? Így van. Nem tudom, nem én vagyok, nem adok. Hagyjál békén, menjél tovább. Ott vannak a baliék, menjél oda. Igen, hát neked valami helyre kellene költözni. Utolsó kérdés, jó, aztán zárunk, mert játszunk egy hármasugrás, és jönnek a nap legjobb pillanatai. Kérdezitek többen, hogy valamilyen spirituális rovatot miért nem csinálunk a műsorban, ennek egy nagyon egyszerű oka van szerintem, leginkább az, hogyha ezt az ember olvassa valahol, akkor... Hogy itt ül velem két tulok. Egyrészt, hogy nincs meg az a szellemi közeg, tehát kezdjük innen. Egy hihetetlen is... materiális mocsárban ülök, és semmiféle spirituális társ nincs a srácomban. Kettő, hogy erről baromi nehéz nyilván beszélni, mert ha kicsit elkezdesz róla a rádióba beszélni, akkor megkapod azt a stigmát, vagy azt a pecsétet, vagy bélyeget, hogy elment az eszed, hülye vagy, és olyan dolgokról beszélsz, amik nem valósak. Tehát bulvár újságban is nehéz erről beszélni, szerintem egy rádióműsorban is nehezebb. És talán ez az oka, hogy az ember ezzel óvatosan bánik. Én rengetegszer égettem már meg magam, úgyhogy kerülöm az ilyen típusú témákat. Egyébként teljesen tudatosan. Néha itt azért köztünk van egy kis beszélgetés erről műsorban, de nem hozunk, nagyon komoly témákat. Ennek ez az oka, hogy nehéz erről úgy beszélni, hogy utána másnap aki hallja és nem szereti ezt a témát, vagy megírja, ne csináljon belőled új teljesen hülyét, hogy még én elolvasom a saját gondolatomat, és én sem azt gondolom, hogy ez a csávó hülye. Igen. Közben nem, csak hülyének tűz, tehát de, nehéz. De sose feled, erős páncél a felkészültség. Bármikor beszéltem erre, hogy mindig hülyének néztem, úgyhogy én ezt abba hagytam. Igen. Elmeséltem azt a történetet, hogy elmondtam, hogy milyen jó a régi indiánok, ugye hát ölelgetnek fát, és elmegyek egy erdőbe, és megölek fát. Azért a Best magazinban nem akarod úgy látni magad. Fákat ölelget, Balázs, elvasom, úristen. De ennyire vagyok kibeszéltem, tehát volt olyan kreatív osztályon voltunk többször mindenféle műsorok kapcsán megbeszéléseken, és ott például az akkori főszerkesztő előszeretettel mondogatta ezt, amikor valamivel nem értett egyet Balázsral, hogy jó, akkor menj, öleges egy fát. Igen, mondom, figyelj, Pierre, hát azt mondja, szerintem ez így nem jó, és ez nekem nem jó. Nem jó, ha. Akkor ölej meg egy fát. Mondom, kösz, Pierre, látom, te is olvasod a magazin. Dögölj meg te. Úgyhogy abba hagytam. Nem sokára megjelenik az új könyvem, és ott lesz minden benne. Keressétek a könyvesboltokban. Ölej fáka. Na játsszuk, jól köszönjük a kérdéseket, jövétem folytatjuk. Akinek nem válaszoltunk a kérdésére, ne haragudjon, hát több száz fut egyszerre. Ilyenkor bejátszunk egy hármasugrás, már is hallgató van. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggel! Jó reggel, sziasztok! Hello! Hogy hívna? Adrián vagyok, Zalaegerszegről. Adrián Zalaegerszegről. Bele is vágunk, milyenek a kérdések, Jansóa? Nehéz. Nehéz. Most azt érzem, hogy a második, harmadik elég nehéz. Ezt szeretem, amikor könyörtelen vagy. Ne aggódj, Adrián, meg lesz, jó? Jó, rendben. Na figyelj. Így szól az első kérdés csakbalkasztóért. Melyik európai állam lobogóján látható fehér alapon egy kék kereszt? Fehér alapon kék kereszt. Hú, tök egyedül vagyok. Európai állam, és hát mit segítsünk még akkor picit? Hát. Fölfelé. A honfoktól fölfelé. Európai állam lobogán fehér alapon kék kereszt. Tök egyedül vagyok, és segítséget kérek. És merülsz is. És lemerülj. És le fogsz merülni.
Nem, ez a másik telefonom, csak közben kérdezem, hogy segítsen a párom, mert ő meg pont elment. Na és mit írt? Még semmit. Na, figyelj, hogyha most... Igen, ha most a párod jót válaszolt, ha elfogadtuk volna péntek, ha ilyen napunk van. Mit írt? Még semmit. Semmit? Hát akkor adjál mind. Egy fél pillanat. Na jó, ne. Mindjárt megírja már, érzem, hogy írja. Megkérem a húslevest, megcsinálom a rántást, és utána mondom a jó választ. Arja, nem tudunk tovább bánni, ez Finnország lett volna. Finnország. Hát azt nem hiszem el. De. Jó, rendben, oké. De nézd meg, ez így igaz. Az egy rövid játék volt. Hát ez az. Sajnos. Köszönjük neked. Én is köszönöm, hogy játszottam veled. Nem haragszol ránk? Hát. Csak Janira. Csak Janira. Milyen kérdés megint. Köszi a játékot, puszi. Köszi, sziasztok. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Védelmedben kell, hogy szóljak néhány mondatot, nem volt azért ez annyira nehéz itt elsőre. Tehát, hogy nem, igen. Hát meg gyakorlatilag végignyertik most a hallgatók a hetet, tehát azért nem voltunk annyira könyörtelenek, voltam annyira könyörtelen. Nem, mi rátszólt a promó osztály, hogy könnyítsen. Igen, hogy nehezítsen. Túl sok olyan lépcsorom ment ki, nehezítsen. Vagyunk a bögrékből. 3-10 lesz pontosan 4 perc múlva, jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. Utazás közben, otthon, a munkahelyen, a bevásárlóközpontban a Klassz FM szól. Kérjük, ha megkérdezik, mondja el, a Klassz FM-et hallgatja. Köszönjük! Csak slágerek! Klassz FM, a legjobb! 3:10 múlt pontosan. 2 perccel szép reggelt kívánunk mindenkinek, mutatjuk, hogy mivel is foglalkoztunk ma reggel. Szó volt arról az idős házaspárról, szegényekről, akik rossz helyre jutottak el a GPS segítségével Rio de Janeiroban, és ahelyett, hogy a tengerpartra mentek volna, bejutottak tulajdonképpen a brazil nagyváros legveszélyesebb vidékére, favellák közepére irányította őket a GPS, ez tulajdonképpen a Rio de Janeiroi nyomor negyed, és hát tüzet nyitottak az autójukra úgy, hogy esélyük nem volt arra, hogy kimeneküljenek, ennek ellenére a férfi kiutott, a nőt szegényt lelőtték, és a férfit utána megszólaltatta a sajtó, és elmondta, hogy hát egy pillanat alatt tüzet nyitottak rájuk, úgyhogy nem is nagyon tudtak mit csinálni. És telefonált egy hallgatónk, János, aki idegenvezető, mert kértük hallgatóinkat, hogy aki járt már ilyen helyen, meséljen nekünk egy picit erről, hogy hogy kell ezt elképzelni. János sok érdekes dolgot mondott erről a helyről, sőt, mi több, hát ők is jártak hasonló helyen, és kerültek életveszélybe. De ő is elmondta egyébként, és majd hallani fogjátok, nyilván, ha bekerült az ismétlésbe, hogy ő se nagyon tanácsolja egy ilyen veszélyes helyekre, még akár vezetővel sem elmenjetek, mert azért itt ezek mégiscsak bűnözők, ezek az emberek jó részt, akik itt fenik a fogukat a turistáknak az értékeire. Igen, érdekes dolgokat mesélt nekünk János, valamint megpróbáltuk megtalálni a megfelelő és legfinomabban elkészíthető bundás kenyér receptjét. Ma reggel fő témánk volt valahogy a bundás kenyér. Hallgatóink is próbáltak segíteni. Mert jön a szombat, és szombat reggel mindig te csinálsz a gyerekeknek reggeli. Így és van. Most nekünk is, mert átmegyünk. Fél nyolckor találkozunk a ház előtt. Erről beszélgettünk ma reggel, ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. Jó kis szombati reggelig, de jók ezek, Holnap. Miért van az, hogy Jani a vegetáriánusként mindig, amikor visszaemlékezik így a szép kajákra, abban mindig úgy kezdődik, hogy apám lesütött szalonnát. Hát nem vegaként született. Igen. Ez lehet a megoldás. Meg nem az ízekkel volt, gondolom. Az ízeket, azokat ma is nagyon-nagyon szeretem azokat az ízeket, sőt a vega kajákba keresem. Hát nyilván nem találom meg 100%-osan, helyjel közel, igen, de én azokat az ízeket nagyon szerettem. Mind a mai nap, és itt vannak egyébként, érzem, 14 év húsmentesség után is tökéletesen fel tudom idézni a sülcsorokat. Olyan ez, mint a dohányzás. Már érzem. Fogsz-e még arról álmodni? Oh. Fogsz-e még arról álmodni? Hívjuk a naphallgatóját. Ha mondja, hogy morning show, akkor kap tőlünk egy szép kis ajándékcsomagot. Vedd fel. Nézi. Hát jó, nem.
Nem. Azt írta, hogy tegnap például annyira villogott, hogy az ellenfél villanyszerelője még mindig a rövid zárlatot keresi a védelmükben. Ezt Karesz küldte nekünk, mert hogy tényleg van egyébként hivatalos villanyszerelő, vagy volt a Feröer-szigeteki válogatottban. Csabi, jó reggelt, hello! Jó reggelt, ciao. És én ezt láttam élőben. Nagyon, a második ott voltál? Itt voltál? Igen, nagyon-nagyon jó volt a második. Mikor az elsőt bekaptuk, akkor milyen volt a hangulat? Döbben csend volt. Ugye? Döbben sem volt. Még így éppen kezdett melegíteni, tudod, a tábor. Na akkor tessék, hajrá! És kezdte csak ilyen döbben csend. Mindenki megállt egy pillanatra, hogy... Ha igazán jó felület volna, felugrasz, hogy... Hajrá, Feröer! Abban a meglincselnek még. Voltak egy páran velünk szemben, mi a D-szektorban ültünk, és velünk majdnem szemben ott a VIP-szektorban ültek egy páran fehér pólóban és egy Feröer zászlóban. Szerintem 10-nél többen nem lehettek. A feröeri nagykövetség. Igen. Gyereke voltál? Igen. Kettő. Ez menő már, hogy az ember a gyerekével megy meccsre. Ez tök jó. Nagyon-nagyon szerettem volna, hogy egy győztes meccset is lássan, mert ugye múltkor kimentünk a román meccsre, ott nem sikerült nyerni, és Demeternek ráadásul tegnap volt a névnapja, és azt mondta a meccs után, apa, ez volt a legjobb névnapi ajánlás. Nekem játszottak a fiúk. A Böde neki lőtte, hiszen a jelszó... Félig ember, félig gép, Böde Dani példakép. Így van. Csak bevágott kettőt, azért ez egy szép eredmény. Mi a recept, Ferim? Kérlek szépen, egy vadonatúj oldalas sütési technikát lestem el. Gyönyörű. Nem. Tudját, olyan finom lett. Én nagyon szeretem az oldalast, egy irgalmatlan jó étel, de sokan panaszkodnak, hogy minél nagyon zsíros. És most egy olyat tanultam, egy ausztrál szakácstól egyébként, a televízióban kaptam el a csávót, hogy hogyan süti ki belőle a zsírt, de úgy, hogy megmarad, ne legyen csontszáraz, omlós legyen, gyönyörű. Ő csilivel csinálja, ez egy férfi szórakozás, de ha kihagyod, akkor ehető, meg sütőtök püré van hozzá, mert itt a sütőtök időszaka, ilyen gyömbérrel és a cerka után. De igen, fitkos vagy utána nagyon este? Nagyon jó. Az viszont akit érsz a lépcsőházon, amikor viszed le a szemetet, mi? Vicces, a szomszéd könyörgött, hogy én Szabi vagyok, engedj el. Felikém, látom, sok nagyon volt a gyömbér. Nagyon dudorodik az a napra. Nagyon jó. Jöjjön be hozzám is, friss a pitém. Erzsike néni. Erzsike néni, megyek. Hát, ha gyömbértől van, és nem a leváló teflon. Az a másik. Jó van, rendben. Van a mi Facebookunkon. Megfőzve, lefotózva, ott van. Jól van. Csabi, kell remek zenék. Leona Louise-t hozom nektek. Leona Louise nagyon jó, ugye az, a... Miben? Ének, miben? Várjál! Lajos az oroszlán? Leona Louise. Igen. Lajos az oroszlán. Ő az, aki megnyerte annak idején az angol X-Faktor harmadik szériáját, és azóta ez már az ötödik lemeze, amit most hoz. És tök érdekes, hogy manapság nem nagyon divat lemezeket írni. Ő 10 dalt írt saját maga az új lemezére, és ezek közül az egyik a Fire Under My Feet című. Tök jó. Igen? Igen. Nagyon jó. Zeneileg is jó, és tök jól énekel a csaj, úgyhogy nagyon ajánlom nektek. De ne csigálsz fel, mint az Áron csupán állam, úgy vártam azt az Áron csupát. De aztán azt mondtam, csupát, meghallgattam, és tényleg volt. Tök jó. Ezt mondtam, igaz, hogy adáson kívül merted csak mondani, de elismerted. Áron csupá a legnagyobb. Csabi, a kívánság műsorra 555-55-00. Jó, ez a telefonszám, kérjetek tőle dalt, elmondtunk mindent. Nem? Holnap reggel az Instagramon lesz bundás kenyér fotó, fogadjunk. Megkapjátok, akarjátok, megkapjátok a bundi kenyér fotóját az Instára, az Elit közönség. Jövünk hétfő 6-kor. Szevasztok! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.